Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Kṛṣṇa Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, everyone. Mindenkinek Hare Krishna. Wonderful to see everyone this morning. Örülök, hogy mindenki itt van. Of course, it's 9:05 according to our body clocks and maybe some people's understanding. Tehát persze a testi óránk szerint még csak 9 óra múlt 5 perccel, úgyhogy lehet, hogy ez kihatással van a megértésre is. I imagine there's at least a couple of people who come in late thinking that the clocks haven't changed. Nem fog csodálkozni, hogyha egy páran később jönnek, mert a későn veszik észre, hogy az órát át. But thank you to all of you for being on time. De köszönöm szépen, hogy időre eljöttetek. Spring is coming, the weather's improving. Itt a tavasz, javul az időjárás. So many other things you could be doing. Annyi minden mást lehetne csinálni. But you've chosen to be here in this room. De ti úgy döntöttetek, hogy ebbe a szobába lesztek. In this prison cell. Ebbe a börtöncellában. But it's like the prison cell that Krishna was born in, it became blessed. De mivel Krishna is egy börtöncellában született, ezért ez egy áldott hely. Blessed why? Because Bhāgavatam is here. És miért áldott? Mert itt van a Bhāgavatam. And wherever there is Bhāgavatam, wherever there is topics of Krishna, there is great inspiration for the soul, for the heart. Sorry. Wherever there is Krishna, topics of Krishna, there's great inspiration for the self. Ha bárhol van Krishna, vagy Krishnáról beszélnek, az nagyon lelkesíti az önvalót. We continue today with the third session of 6. A 6 előadásból álló sorozatnak a harmadik előadásán vagyunk. You'll see this hopefully on your slides a little Reméljük, better. hogy ez jobban látszik egy kicsit a diáitokon. It's a little clearer on the computer as well, but on here not so much. A számítógépen sem nagyon jól látszik. But I restructured things a little bit this week. Picit átkevertem a dolgokat. So you'll see compared to last week, the plan is a little different. Úgyhogy láthatjátok, a múlt hetihez képest egy picit megváltozott a terv. So we've been through session 1 and session 2. Ugye túl vagyunk az első és a második találkozáson. Session 3, the plan was to go through chapters 7 to 9. Eredetileg úgy volt, hogy a 7-től 9. fejezetig csináljuk ma. If you see your slides from last week, you'll see that was the case. Ha megnézitek a múlt heti diákat, akkor az még az volt. I've decided today to go through these 5 chapters, 7 to 11. De most úgy döntöttem, hogy most 5 fejezetet fogunk megcsinálni, a 7-estől a 11-esig. Because in one sense the topic is very similar in these chapters. Mert bizonyos értelemben a témájuk nagyon hasonló. It's all about love. Mindegyik a szeretetről szól. Yeah, I see smiles on the face whenever we hear about love. Látom, hogy mindenki elmosolyodik. Yeah, it's a popular theme. Ez egy népszerű téma. Yeah. So this is the love between, of course, Kṛṣṇa and His Devotees. Persze itt Krisna és a bhaktái közötti szeretetről van szó. The wonderful, deep reciprocation between Kṛṣṇa and His Devotees is unrivaled. Az a csodálatos, mély viszonzás, ami Kṛṣṇa és a bhaktái között van, ez páratlan. It's beautiful and it's the goal of our lives. Ez gyönyörű, és ez az életünk célja. So chapters 10 and 11 also really the essence is that theme. Tehát a 10-11 fejezet is erről szól. We'll be continuing next week with chapters 12 to 15. A következő héten a 12-től 15. fejezettel fogunk foglalkozni. And it's like actors on a stage. They come on, so Parīkṣit Mahārāja is born. Ugye Parīkṣit Mahārāja megszületett. They come onto the stage. Színre lépnek. And then others leave. És mások pedig lelépnek a színről. Particularly Dhritarashtra, the Pandavas, and even Krishna. És ugye a Dhritarashtra, a Pandavák és még Krishna is lelép. Krishna also acts as an actor on the stage. Krishna is tulajdonképpen szerepet játszik.
And the last two sessions are all about Parīkṣit Mahārāja. És az utolsó két találkozás, az mind Parīkṣit Mahārājról fog szólni. His meeting with the personality of Kali, Találkozik Kali személyiségével, and then of course he's being cursed and preparing to és die. ugye megátkozzák, és akkor felkészül a halálra. So that is the future 3 sessions here. Tehát ez az ezután következő 3 találkozó témája. As always, we start with our prayers. Mint mindig, most is az imákkal kezdjük. These wonderful prayers of Sanatana Goswami. Ezek Sanatana Goswami csodálatos imái. This week we're going to do it a little different in a call and response. Most egy kicsit más lesz, mert ugye felhívás és válasz. So I'll chant and then you chant. Tehát most legyen úgy, hogy én éneklem, és utána ti éneklitek. Yeah, and with prayers, the more we know the meaning of the prayers, the more it enters into our hearts. Az imáknál az úgy van, hogy minél jobban értjük a jelentését, annál jobban behatol a szívünkbe. For most of us, Sanskrit isn't a very known language. Legtöbbünk számára a szanszkrit az nem egy nagyon ismert nyelv. And therefore, when we're reading this, it's just sound. Tehát amikor ezt olvassuk, akkor ez csak egy hangvibráció. Maybe we have some understanding of what it means. És akkor esetleg egy kicsit értjük, hogy miről szól. But the more we understand what the meaning is, the more we can enter into it. De minél jobban értjük, annál inkább belépünk a világába. Bhāgavatam is a personality, is Krisna. A Bhāgavatam egy személyiség, ő Krisna. And if it's all about love, the more we invest our heart into this prayer, the more Krisna, Bhāgavatam will reciprocate. És minél több szeretetet teszünk ebbe, annál jobban fog Krisna, a Bhāgavatam viszonozni. And that goes for any prayer. És ez minden imára igaz. We have so many prayers which we chant. Sok-sok imát szoktunk énekelni. We begun with Om Gyānatimirandasya. What does it mean? Ugye ezzel kezdtük, hogy Om Gyānatimirandasya mit jelent ez? I'm paying my humble obeisances to my spiritual master who has opened my darkened eyes and filled my heart with transcendental knowledge. Ugye felajánlom az imáimat a lelki tanítómesteremnek, aki a tudás lángjával világosságot teremtett a sötét elmémbe. He's given me real life. Igazi életet kaptam tőle. And therefore I'm very grateful. Ezért nagyon hálás vagyok neki. So this prayer is a prayer of great gratitude. Ez egy hálaadó ima. Respect. Tiszteletet kifejező ima. Humility. Alázat. And in that mood, I'm chanting this prayer. És ebben a hangulatban éneklem ezt az imát. When you enter into that mood, then you feel your heart is evoked. Ha ebben a hangulatba helyezed magad, akkor érzed, hogy a szíved válaszol. If you're into chakras, then it's the Anahata chakra. Hogyha csakráról beszélünk, ugye ez az Anahata csakra. Yeah, we're not into chakras, of course, but you know. Persze nem nagyon foglalkozunk a csakrákkal, de The point is, it's a stirring of the heart. stirring. Tehát, hogy felkavarja a szívet. Yeah. A churning of the heart. Inkább így köpüli a szívet, szívből köpül. And when you approach Krishna, the spiritual master, great personalities with that mood, Hogyha ebben a hangulatban közelítjük meg a lelki tanítómestert, a nagy személyiségeket, Krisnát, then they reciprocate. akkor ők viszonozni fognak. If we're mechanical, Hogy csak gépiesen mondjuk, how much reciprocation can we akkor expect? vagy mennyi viszonzást kapunk. So Krishna consciousness is an affair of the heart. Tehát a Krisna tudat az tulajdonképpen a szív dolga. And this is something that we have to always be very conscious of. És jó, ha erről mindig tudatosak vagyunk. Start the prayers. Sarva Shastrabdi Piyusha. Sarva Shastrabdi Piyusha. Sarva Vedaika Satphala. Sarva Vedaika Satphala. Sarva Siddhanta Ratnadhya. Sarva Siddhanta Ratnadhya. Sarva Lokaika Drikprada. Sarva Lokaika Drikprada. Sarva Bhagavata Prana. Sarva Bhagavata Prana. Śrīmad-Bhāgavatam Prabho.
Śrīmad-Bhāgavatam Prabhu, Kalidvanto Titāditya, Kalidvanto Tidāditya, Shri Krishna Parivartita, Shri Krishna Parivartita, Paramananda Pathaya, Parmanánanda Páthaya, Prema Varshyakshārayate, Prima Varsakshayárate, Sarvada Sarvasevyaya, Sarvada Sarva Sévyája, Shri Krishnaya Namostume, Shri Krishnaya Namostume, Madeka Bandho Matsangin, Madeka Bandho Matsangin, Madguru Man Mahādhana, Madguru Man Nishtarka Madbhagya, Mannistáraka Madbhagya, Maddananda Namostute, Mad Ānanda Namostute, Sadhu Sadhu Tattayin, a szádu tárdáim, Atini Chochatakara, Atini Csocsatákara, Hanamuncha Kadachinmaham, Nánamunca Kadácsinmá, Premna Hit Kantayospura. Prémna Hrit Kantayospura. Someone to read the first translation, Valaki Hungarian. olvassa, legyen szíves, valaki olvassa a magyart. David. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófia következtetés égkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Kaveri Maniji. Ó Vaisnava bakták életövegője, ó Uram, szavajanak, amely felkelt, hogy elosztassa a Yuga sötétségét. De valójában Krisna vagy, aki visszatért közénk. Someone? Ravanari. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletes hódolatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjékból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Kṛṣṇa inkarnációja vagy. Murli Krishna. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, vagy ez a barátok, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságú, ó megmentő, ó őszíneség, ó boldogságon, tiszteletes hódolatomat. And finally, Isha Sangha. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, szenté teszed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne legyél. Kérlek, nyilvánulj meg szívemmel és torkomban a Kṛṣṇa iránt a szeretet kíséretét. So what are we asking for? We're asking for pure love of Krishna. Vajon mit is kérünk? Mi azt kérjük, hogy tiszta Isten szeretetet, Kṛṣṇa szeretetét kapjuk meg. This has to become the goal of our life. Ezt kell az életünk céljává tennünk. This has to become our meditation. Ez kell, hogy a meditációnk Who legyen. has goals in their life, in material life? Az anyagi életben Yeah. kinek van arany? Kinél szerepel az arany? Yeah? Yeah, plans, goals. Ja, goals. Goals. Sorry. Yes. Beteszem a hallókészülékemet. We have a short break while Madhupati Prabhu puts his hearing aid on. Elnézést kérek, itt van. Na hát, mindegy, majd a szünetbe. Na, in the intermission, I will listen more keenly. You sure? Huh? Please. Okay. No problem. Embarrassing. Goals. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai. Elnézést kérek, még nem vagyok elég süket ahhoz, hogy azonnal tudjam, hogy ez hiányzik. Úgyhogy ne haragudjatok. So this prema, we speak about it often. It comes up time and time again. Love of God, love of God, love of God. And it sounds so far and distant. Ugye nagyon sokszor följön, állandóan erről beszélünk, Isten szeretet, de hát ez egy olyan nagyon messzi elvont dolog. Just like going back to Godhead, we say it so often, almost like it goes in one ear and out of the other. És olyan gyakran mondjuk, hogy visszamenni Istenhez, hogy az egyik fülükön be, a másikon ki. But what Bhagavatam does is that it brings this topic alive. A Bhagavatam azt teszi velünk, hogy ezt a témát élővé It teszi. helps us to grab hold of and understand in practical reality what it means to be a pure devotee. Tehát ugye segít minket, hogy azt a gyakorlatban nehéz dolgot, hogy milyen egy tiszta baktának lenni, hogy ezt így meg tudjuk ragadni. What does it mean to have pure love? Mit jelent a tiszta szeretet? What does it mean to go back to Godhead? Mit jelent az, hogy visszamenni Istenhez? And how does Bhagavatam do that? És hogyan csinál ezt Bhagavatam? Bhagavatam does this by giving us examples of devotees who exhibit these symptoms. Úgy teszi ezt a Bhagavatam, hogy példákat ad olyan baktákról, akik ezekkel a tünetekkel rendelkeznek. Personalities who are in particular situations, difficulties in life often, and how do they respond? Bemutatja azt, hogy nagy bakták nehéz élethelyzetben hogyan reagálnak. And by entering into these personalities, their situations, we can see what the psychology of a pure devotee is. És azáltal, hogy megismerjük ezeket a történeteket a nagy baktákról, ezekről a helyzetekről, ezáltal megértjük a pszichológiáját annak, hogy viselkedik, hogy gondolkodik egy nagy bakta. And by reading and hearing about these personalities more and more, we can take on these psychologies, these traits, characteristics. És ahogy egyre többet olvasunk ezekről a nagy személyiségekről, úgy el tudjuk sajátítani ezt a fajta gondolkodásmódot. So there's a wonderful verse which really captures the essence of Krishna consciousness. Van ezek a versek, amelyek a Krisna tudat lényegét megragadják. Yeah, this is by Vishwanath Chakravarti Thakur in Chaitanya Manjusa. Ez a Chaitanya Manjusában Vishwanath Chakravarti Thakur írta. You have it on your slides, of course, as Rajta well. van a diátokon. Aradhyo Bhagavan Vrajesha Tanayas Tadhama Vrindavanam Ramya Kache Dupasana Vrajavadu Vargena Vakalpita Śrīmad-Bhāgavatam Pramanamamalam Premam Pumartho Mahan Shri Chaitanya Mahaprabhur Matam Midam Tatradara Naparaha. Siddha Muni Prabhu, can you read the translation? Légy szíves, olvasd. Az istenségettesség személyiségét Ānanda Mahārāja transzcendentális hajlékával Vrindávánával együtt imádni. Az Úr számára a leginkább tetsző imádat az, amit Vrindáván gopiait mutattak be. A Śrīmad-Bhāgavatam a makulátlan tekintély mindennel kapcsolatban, és minden ember végső élet célja Isten tiszta szeretete. Ezek a kijelentések, amelyek iránt a legnagyobb tiszteletet tanúsítjuk, Sri Chaitanya Mahaprabhu véleményét képezik. So in this verse, Vishwanath Chakravarti Thakur is really outlining, number one, what is the ultimate goal of life? Vishwanath Chakravarti Thakur ebben a versben leszögezi a első sorban, hogy number one, what is the ultimate goal of life? Mi az élet végső célja? Yeah. So in the first session we also mentioned this prema pumartho mahan. Az első találkozáskor is mondtuk ezt a prema pumartho mahan. Pumsa, for man, the artha, the greatest wealth, the greatest goal is prema. Tehát az ember számára a legnagyobb kincs, a legnagyobb cél a préma. Number two, it outlines the object of this love. Másodszorra pedig megjelöli, hogy mi a tárgya ennek a szeretetnek. Bhagavan Vrajesha Tanayas Tadhama Vrindavanam. His dham, his abode is Vrindavan. Tehát, hogy az ő dhámja, az ő hajléka, az Vrindavan. He's the
the beloved, he's a darling of Vrindavan. Ő Of the Vrajvasis. Vrindavan kedvence. He's Bhagavan, he's Krishna. Ő a Istenség legfelsőbb személyisége, Kṛṣṇa. It gives the example of those personalities who exhibit this love to the greatest degree. Ő példákat hoz arra, hogy kik azok, akik a legnagyobb fokban mutatják ezt a szeretetet. Vrajavadu, the gopis of Vrindavan. Ugye a Vrindavan gópiai azok. And how do you develop this love? És arról is beszél, hogy hogyan kell ezt a szeretetet kifejleszteni. What does Vishnu Chakravarti Thakur say? Śrīmad-Bhāgavatam pramana mamalam. Ugye ezt mondja Vishnu Chakravarti Thakur. That Śrīmad-Bhāgavatam is the means through which we can develop this love. A Śrīmad-Bhāgavatam az az eszköz, amivel ezt a szeretetet ki tudjuk fejleszteni. At the end of the day, everyone is looking to love and be loved. Tulajdonképpen végső soron mindenki a szeretetet keresi, hogy szerethessen, és hogy őt szeressék. Yeah, that's the deepest desire of the heart. So many other desires may be there, but this is the deepest desire of the heart. Sok-sok vágy lehet a szívben, de ez a legmélyebb vágya a szívnek. And we look in so many different places and spaces, and ultimately this is what the heart is searching for. Annyi helyen keressünk, mindenfele keresgélünk, de végül is ez az, amit a szív keres. So what does Srila Prabhupada say? Mit mond Srila Prabhupada? Machi, can you read? If we make our friendship with love. Oh, magyarul. Bocsánat. Nem baj. Ha összebarátkozunk Krisnával, az a barátság soha nem szakad meg. Ha Krisnát fogadjuk el urunkként, soha nem fog becsapni. Ha fiunként szeretjük Krisnát, soha nem fog meghalni. Ha szeretőnként fogadjuk el Krisnát, mindenként túl fog tenni, és soha nem kell elválnunk tőle. Mert Krisna a legfelsőbb úr, korlátlan és korlátlan számú baktája van. You know, when you cry, then very often we close our eyes. Sokszor van úgy, hogy amikor sírunk, becsukjuk a szemünket. When we pray, amikor imádkozunk, very often we close our eyes. Sokszor becsukjuk a szemünket. Yeah, one devotee was saying to me the other day that, oh, I'm falling asleep while I chant japa, so I try and keep my eyes open, but I focus better when I'm chanting if my eyes are closed. Egyik bakta mondta nekem a minap, hogy hát amikor amikor dzsapázok, becsukom a szemem, akkor elalszom. És ezért megpróbálom nyitva tartani a szememet, de jobban tudok koncentrálni, hogyha becsukom a szememet. So the deepest feelings are really inside the heart. A legmélyebb érzések a szív belsejében vannak. They're not perceived by the external senses. Nem a külsődleges érzékek közvetítik. So inside the heart, we have to activate the heart in Krishna consciousness. Tehát nekünk aktiválnunk kell a szívünket Krishna tudatban. Of course, you know, Vaidhi sadhana bhakti is based on rules and regulations. Ugye ez a Vaidhi sadhana bhakti, ez a szabályokon alapul. We have to follow a certain lifestyle, certain practices and processes. Kell nekünk követni egy bizonyos életstílust, bizonyos gyakorlatokat, folyamatokat. And that gradually allows us to build certain habits which helps us to channel our natural loving propensity towards Krishna. És ez aztán segít bennünket abban, hogy fokozatosan kifejlesztünk olyan tulajdonságokat, amelyek segítenek ennek a hajlamnak a kibontakoztatásában. But wherever we are in Krishna consciousness, we have to have love. We have to be developing and working on we have to be working on developing this love towards Krishna. Bármilyen szakaszában vagyunk a Krishna tudatos folyamatnak, ezt dolgoznunk kell azon, hogy ezt a szeretetet fejlesszük, ápoljuk, növeljük. So for example, Krishna in the Bhagavad Gita in chapter 7 and chapter 10, he gives so many different ways that we can see him in the world. Kṛṣṇa a Bhagavad Gitában a 7.-10. fejezet beszél arról, hogy hogyan láthatjuk meg őt a világban. Yad vibhutimat sattvam Śrīmad urjitam eva va. Yad vibhutimat sattvam, that
everything we see is just a spark of His splendor. Bármi, amit látunk, az csak a fenségének egy szikrája. Yeah? And wherever we go, we can see that Krishna is behind everything in the world. Bárhol megyünk, láthatjuk, hogy Krisna minden mögött ott van. Everything that we enjoy, utilize is coming from Krishna. Bármi, amit mi élvezünk, amit hasznosítunk, ez mind Krisnától jön. Everything that's beautiful and wonderful is Krishna. Minden, ami szép, ami csodálatos, ez mind Krisna. And this is one of the seeds for developing affection for Krishna. És ez az a kicsi mag, amiből kinevelhetjük az Krisna iránti szeretetet. And gradually, as we see Krishna as our ultimate well-wisher, És fokozatosan meglátjuk azt, hogy Krisna a mi végső jó akarunk. He's there with us every step of the way in our lives. Az életünk minden pillanatában velünk van. That love gradually develops. És ez a szeretet fokozatosan kifejlődik. And as we develop that love, Krishna consciousness becomes easier and easier. Ahogy ez a szeretet fejlődik, úgy egyre könnyebb lesz a Krishna tudat folyamata. Okay, so I'm not talking about prema bhakti here. I'm just talking about a natural affection towards Krishna. Tehát én most nem a préma bhaktiról beszélek, hanem csak arról a természetes szeretetről, ami Krishnához vonz minket. If this becomes a goal of our life, hogyha ez lesz az életünk célja, to develop Krishna consciousness and ultimately to develop love for Krishna, hogy a Krishna tudatot kifejlesszük és végsősorban a Krishna iránti tiszta szeretetet, then the road to Krishna consciousness is wide. Akkor a Krishna tudathoz vezető út széles. It's much easier. Akkor sokkal könnyebb. Otherwise, as we're going through over time, then we begin to see all of the rules and regulations as obstacles, problems. Why do I have to follow this? Why do I have to do that? Why do I have to do enélkül, like ahogy haladunk előre, akkor sok szabály, meg mindenféle dolog, amit követni kell, az csak egy ilyen akadálynak fog tűnni a számunkra. They say obstacles are what you see when you take your eye off the goal. Ugye ezek olyan akadályok, amik akkor merülnek fel, akkor állnak az utunkba, hogyha levesszük a szemünket a végső célról. Yeah, so then sometimes if we become, especially after devotees have practiced for a few years, különösen amikor bakták egy pár éve már gyakorolnak, the danger is that we become mechanical. Akkor az a veszély áll fenn, hogy gépiessé válik a dolog. At the beginning we have all these wonderful aspirations. És az elején voltak ezek a nagy-nagy vágyak, nagy-nagy törekvések. Prema next week. Hogy jövő héten már préma. Okay, fine. The devotees taught me. Nishta next week. Na jó, oké, akkor csak nista. Okay, fine. Next month then. Jó, akkor jövő hónapban. You know, next year. Jövő évben. And then, okay, 10 years. 10 év. 20 years. 20 év. Maybe more. Még talán több is. Maybe not this life. Hát, hogy nem is ebbe az életbe? Maybe never. Soha. Never. Soha. And then, and then devotees kind of lose this momentum and this inspiration. És akkor így a bakták így elvesztik a lendületet. At the beginning, when you think prema next week, then it's like, whatever, I'll do whatever it takes. Ugye amikor az a kilátás, hogy jövő héten már prémám lesz, akkor bármi, akármit, ami ezért kell, megteszek. But the more the mirror becomes clearer and we begin to see what's actually lurking inside the heart. De ahogy a tükör így tisztul, és egyre jobban látjuk, hogy mi van a szívünkben, and the time gets longer and longer, akkor úgy megnyúlik az idő, egyre később lesz. The inspiration gets less and less. És akkor a lelkesedés így hervad lefele. Then suddenly all of these rules and regulations which we're meant to follow in order to get to the goal, and the goal seems so far, the rules become like a drag. És akkor így azok a szabályok, amiket követnünk kell, azok előbb-utóbb olyanokká válnak, mint a kölönc, amik csak lehúznak minket. We have to know that the process of Krishna consciousness is very powerful. Tudnunk kell, hogy a Krishna tudat folyamata rendkívül hatásos. Yes, the anartas have been cemented in the heart over many lifetimes. Hát persze, tudjuk, az anarták azok be vannak cementezve a szívünkben sok-sok életen keresztül. And from day to day you look at things and you think nothing's happening, this whole thing isn't working. És ha napról napra nézzük, akkor úgy látjuk, hogy nem történik semmi, ez az egész nem működik. When I was at school in geography class, we learned about weathering. Weathering? So Weather if you have through something? Weather through? No. Erodation. Yes.
What? Az erózió, tehát A weathering, yes. Okay. Tehát az iskolában földrajzból tanultunk az erózióról, a mállásról. So, for example, if there's a cliff and there's water dripping from that cliff and it drops onto a rock. Ugye, és akkor van ez a példa, hogy egy szikláról csöpög le a víz, és egy másik kőzetre rápotyog. One small drop at a time. Csak egy alkalommal csak egy csepp. Drop, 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 drop. Esik. Chep. And then if you go from minute to minute or hour or even day to day, nothing's happening. Tehát, hogyha csak percről percre, vagy óráról órára, akár napról napra nézzük, nem látszik, hogy történik valami. But over time, what you'll begin to see is that a little depression comes into the rock where the water's dropping. De hogyha később visszatérünk oda, akkor látjuk, hogy ott egy pici mélyedés keletkezett, amit a víz vájt ki. Day to day, you won't notice a difference. Tehát napról napra nem látszik a különbség. But gradually, over time, over months and years, you begin to see a depression. De a hónapok, évek alatt kezded látni azt, hogy van ott egy kis and that depression benyomódás. becomes deeper and deeper and deeper and És deeper. akkor ez egyre mélyül. Yeah, deeper and deeper and deeper. Mélyül. Yeah, okay. And so this is... We have these wonderful suffixes which express. Which I need to learn. So this is Krishna consciousness. The process. Ilyen a Krishna tudat. The process is very powerful. Ez egy nagyon-nagyon erős folyamat. And this is what gives us hope. És ez az, ami reményt ad nekünk. And this is what allows us to aspire for this very highest of goals. És ez az, aminek alapján nagyon-nagyon magas, a legmagasabb célt kitűzhetjük magunknak. Prema dhana virna vyartha daridra jivana dāsa kori vetan mora deho prema dhana. Kaviraj Goswami says, and I mentioned this in the first session, Ugye az első alkalommal említettem, Kaviraj Goswami mondja, without prema, life is not worth living. A préma nélkül nem érdemes élni. It's the highest goal of life. Ez az élet legmagasabb célja. Without it, what is life? Ennélkül mit is ér az élet? So Kaviraj Goswami says, dāsa kori, Krishna, make me your servant. Kṛṣṇa, tegyél a szolgáddá. And give me the wage, the salary of prema. És fizetségül én prémát kérem. So one has to, Rupa Goswami says, hope against hope, asha bandha. Rupa Goswami azt mondja, hogy a reménytelenségben is remény legyen. Even though I look into my heart and I see so many anomalies, so many problems, so many unwanted habits. Hogyha még akkor is, hogyha benézve a szívembe azt látom, hogy egy csomó rossz szokás van, egy csomó probléma van, szennyeződés. Still the goal of my life is love for Krishna. Mégis az életem célja az, hogy a Krishna iránti szeretetet elérjem. And the lifestyle of Krishna consciousness, the regulative principles of Krishna consciousness. És a krishnás életmód, a szabályozó elvek. Prabhupada says something very nice. He says they're regulative principles for freedom. Prabhupada azt mondja, hogy ezek a szabályozó elvek tulajdonképpen a szabadságnak az elvei, a szabadság eszközei. In the mode of passion, we think these things are restricting my life. A szenvedély kötőerejében úgy érezzük, hogy ezek a dolgok fékeznek, megkötöznek minket. But we step back and we realize that actually they are leading us to real freedom. De hogyha egy kicsit távolabbról nézzük, akkor megértjük, hogy ezek az igazi szabadság felé vezetnek bennünket. So, as we aspire for this goal, Krishna consciousness becomes broader. És hogyha felé, a cél felé törekszünk, akkor az út a Krishna tudat felé szélesebbé válik. As we lose sight of the goal, it feels narrow, like we're walking on a tightrope. Hogyha szem elől tévesztjük azonban a végcélt, akkor ez az út keskenyé válik, vagy olyan lesz, mint egy ilyen kötéltáncosként a kötélen járnánk. So we mentioned these wonderful examples. Itt vannak ezek a csodálatos példák. Yeah, of love for Krishna. Krishna iránti szeretet kimutatása. Number one, we see in the 7th chapter, Arjun. A 7. fejezetben látjuk Arjunát.
I'll go into more detail, of course. In chapter 8, Uttara. A 8. fejezetben Uttara, Chapter 8, Kunti. ugyancsak a 8. fejezetben Kunti, The wonderful famous prayers of Queen Kunti. csodálatos imái, Kunti királynő imái. Chapter 9, Bhishma Dev's instructions to Yudhishthira Maharaj. A 9. fejezetben Bhishmadev tanításai Parīkṣit Mahārājnak. And his love for Krishna. És a szeretet. For Krishna. Krisna iránti szeretet. Hastinapur. The residents of Hastinapur. Krishna leaves Hastinapur. Hastinapur lakói a 10. fejezetben mutatják ki. How do the residents of Hastinapur feel when Krishna is leaving them? Hogy érzik magad Hastinapur lakói, amikor Krishna elmegy? And then the residents of Dvārakā as Krishna arrives there. És a Dvāraka lakói, amikor Krishna ott megérkezik. And how much bliss and happiness they feel. És mennyi boldogságot éreznek. To be with Krishna again. Hogy megint Krishnával lehetnek. Yeah, so these are the 5 chapters. Ez az 5 fejezet. Yeah, that we're going to summarize today. És ezt fogjuk ma összefoglalni. A reminder of the 4 questions which were asked of itt a 4 kérdés, amit föltettek asked by Shaunaka Rishi to Sutta Goswami. Amit Shaunaka Rishi feltett. Shaunaka Rishi asked Sutta Goswami. Sutta Goswaminak. Yeah, this was in the 4th chapter. Yeah, yes. So this was the 4th chapter. Tehát ez a 4. fejezet volt. So we're entering now into these questions 2, 3 and 4. Most akkor a 2-es, 3-as, 4-es kérdéshez értünk. And these questions center around Parīkṣit Maharaj. És ezek a kérdések Parīkṣit Mahārāja körül vannak. So how did Shukadev Goswami meet with Parīkṣit Maharaj? Hogyan találkozott Shukadev Goswami Parīkṣit Mahārājjal? How was Parīkṣit Maharaj born? Hogy született Parīkṣit Mahārāja? And what were his activities? És milyen cselekedetei voltak? So this is what we're entering into now. És most lépünk erre a területre. The story begins at the end of the Mahabharata war. Ugye a Mahārāja háború végén kezdődik a történet. The Kauravas had basically lost the battle. Lényegében a Kauravák elvesztették a csatát. The Pandavas were victorious. A Pándavák győztek. Does anyone remember how many people were on the how many soldiers, how many personalities involved on the battlefield of Kurukshetra? Emlékszik valaki, hogy hányan voltak a csatatéren? You remember? Katonák. As per the Mahabharata. In Gita, it's there in the Gita. Gita szerint. A Gita szerint. You know? 5 million. Go on. Louder. 400 million. The Mahabharata says 400 million. Mahabharata says 400 million. A Mahārāja szerint 400 millióan voltak. And Gaurachandra, you said? I said the same, but I made a mistake. Okay. Manager, you said? 64, close, kind of close in a sense. It's 640 million. 640. 640 million. 640 millió. It's a lot of people. Sok ember. It's half the population of India. India mai lakosságának a fele. Today. I was just reading one Prabhupada letter from 1974, and Prabhupada said that there's 600 million people in India. 74-ben Prabhupáda azt a számot írta le, hogy 600 millió ember van Indiában. So in the past 50 years, almost, the population of India has more than doubled. Ugye az elmúlt 50 év alatt több mint kétszeresére nőtt India lakossága. Because today it's 1.3 billion people. Mert ma már 1,3 milliárd. Anyway, so 640 million people were in this battle. Tehát 640 millió ember vett részt ebben a csatában. It's more than half a billion people. Majd több mint fél milliárd ember. Since ISKCON began, we've given out 600 million books. Sorry? Since ISKCON began, we've distributed. Amióta az ISKCON megalakult, 600 millió könyvet osztott ki. Difficult to get your head around these numbers. Nagyon nehéz ezekkel a számokkal valamit kezdeni. Almost all of these soldiers died.
majdnem minden katona meghalt. Of course, so they died on the battlefield, so they'll go to the heavenly planets, most of Ugye, them. mint a csatatéren haltak meg, tehát a mennyei bolygókra kerültek. Duryodhana was dying. Duryodhana már haldoklott. Bhima had hit him in the midriff, below the belt. Bhima egy övön aluli csapást mért rá. This was the only place that he could hit him that would kill him. Ez volt az egyetlen hely, ahova üthetett, hogy megölje. I won't go through the story right now. We'll get into Mahabharata stories and they're unlimited. Nem megyek most ebbe a történetbe bele, mert ugye ezek a Mahārāja történetek azok végtelenek és Interesting but unlimited. érdekes, de határtalan. So Ashwatthama was alive. Ashwatthama élve maradt. He had the he could decide when he dies. Ő eldönthette, hogy mikor hal meg. Should I say he can decide? Ashwatthama also. Okay. And he thought, I have to get revenge. És ő úgy gondolta, hogy nekem muszáj bosszút állnom. He said, my master Duryodhana, he's leaving his body. Az uram Duryodhana elhagyja a testét. Before he leaves, I want to give him some satisfaction. Mert mielőtt elhagyja a testét, akarok neki egy kis elégtételt szerezni. So in the middle of the night, he went into the Pandavas' camp. Ugye az éjszaka közepén elment a pándavák táborába. First thing, he killed Drishtadyumna. Először megölte Drishtadyumnát. Drishtadyumna was the son of Dronacharya. Dronacharya. No, the son of Drupad. Drupad fia volt. I mean, you know, very quickly. Csak gyorsan vázoljuk föl. Drupad and Drona were friends. Drupad és Drona barátok voltak. I went Drishtadyumna and Ashwatthama. Yeah. Tehát akkor. So Drupad's son was Drishtadyumna. Drishtadyumna fia volt. Drona's son was Ashwatthama. És a Drónának meg Ashwatthama volt a fia. Yeah. And they were good friends. Ők jó barátok voltak. When they were young. Fiatal korukban. Very quickly, summary. Drupad said to Drona, he was a king, Kshatriya. Drupad Kshatriya volt, király. A prince at that time. Akkor még csak herceg. He said, in the future I will be a king. Azt mondta, a jövőben én király leszek. I'll give you half my kingdom. Odaadom neked a fele királyságom. Dronacharya, later on, he remembered this promise. Dronacharya később emlékezett erre az ígéretre. He was a poor brahmana. Ő egy tiszta brahmana volt. Brahmanas rely on, poor. Poor. Okay. Tehát ő egy szegény brahmana volt. Yeah. And you know, brahmanas rely on alms. És ugye a brahmanák az adományokból élnek. He didn't receive many alms. És nem kapott semmilyen adományt. He remembered my friend Emlékezett, hogy Drupad, a barátom, he will give me something. Fog adni nekem valamit. So he went to Drupad. És elment Drupadhoz. And Drupad said, who are you? És azt mondta, ki vagy te? You've come to see me, I'm the king. Én a király vagyok. You're just a brahmana. Te csak egy brahmana vagy. Get out of here. Elígy innen. He said, I just wanted one cow. Tehát legalább egy tehene. You promised me half the kingdom. Megígérted, hogy a fele királyságodat nekem adod. I just want one cow. Sorry? I just want one cow. Én csak egy tehenet akarok. Drupad told him to get out of here. És Drupad kidobta. Yeah. So then Dronacharya, he had some Kshatriya spirit. He was a martial teacher. Ugye Dronacharjának volt valami kis kshatriya beütése, hiszen ilyen hadi tudományokat oktatott. He wanted to create a student. Akart egy olyan diákot létrehozni, who could defeat Drupad. Aki le tudja győzni Drupadot. Arjuna was that person. Ez a személy Arjuna volt. He defeated Drupad and brought him to Dronacharya's feet. Ő legyőzte Drupadot és elvitte Dronacharya lábaihoz. Drupad thought, I want my daughter to marry this guy, Arjuna. És Drupad azt gondolta, hogy a lányomat hozzáadom Arjunához. So then later Draupadi married Arjuna.
Akkor később Draupadi hozzáment Arjunhoz. Anyway, so then Drupad, he was hurt. He was a warrior. He'd been humiliated. Ugye Drupadot, a harcost megszégyenítették. I want my daughter to marry Arjun. És akarom, hogy a lányom hozzá menjen Arjunhoz. And I want my son to kill my enemy. És azt akartam, hogy az én ellenségemet a fiam ölje meg. This is how Kshatriyas work, you know. Így működnek a kshatriyák. Yeah. So then Drupad had Drishtadyumna with the sole goal in his life to kill Dronacharya. És Drupad úgy nemzette Drishtadyumnát, hogy ez volt az egyetlen célja, hogy megölje Drónát. So during the war, the battle of Kurukshetra, Drishtadyumna did just that. He killed. És a háború alatt a Drishtadyumna pont ezt csinálta. So then what did Ashwatthama want to do? Hát mit akart Ashwatthama? Can anyone guess? Ki lehet találni? He wanted to kill Drishtadyumna. Meg akarta ölni Drishtadyumnát. He wasn't able to during the battle. Ezt a csata alatt nem volt képes megcsinálni. So he did it like a classic coward. És ergo ezt úgy csinálta, ahogyan egy klasszikus gyáva ember csinálja. They say Ashwatthama is still alive somewhere in the Himalayas. Egyébként Ashwatthama még mindig él valahol a Himalájában. So I shouldn't offend him, you know. Tehát most ne sértegessük. But Ashwatthama killed Drishtadyumna in the middle of the night. És éjszaka leple alatt Ashwatthama megölte Drishtadyumnát. He killed Shikandi. Megölte Shikandit. Shikandi was instrumental in felling Bhishmadev. Ő volt az egyik legkult szereplő Bhishmadev elejtésében. And then Ashwatthama saw 5 men És akkor Ashwatthama látott 5 férfit. And he thought, this must be the Pandavas. És azt gondolta, ezek biztos a pandavák. So 1, 2, 3, 4, 5, he killed them. És az mind az 5-öt megölte. And then he left. És aztán elment. And then he thought, I'm going to go back to Duryodhana and tell him. És akkor gondolta, hogy elmegyek Duryodhanahoz, és megmondom neki ezt a nagyszerű hírt. And then he thought, but he won't believe me. De aztán arra gondolt, nem biztos, hogy hisz nekem. So does anyone know what he did? Tudja valaki, hogy mit csinált? He went back, he cut off their heads. És visszament, levágta a fejüket. And then took the 5 heads with him És az to Duryodhana to show 5 him. fejet vitte magával Duryodhanahoz. Yeah. So then he showed Duryodhana the heads. Megmutatta Duryodhananak a fejeket. Duryodhana took the heads and he crushed them. A Duryodhana megfogta a fejeket és összeroppantotta. And he said, these were not the Pandavas. Azt mondta, ezek nem a pándavák. You think I'm a fool? Azt hiszed, hülye vagyok? He said, the Pandavas, their bodies are made of steel. A pándavák teste az acélból van. You cannot crush the Pandavas' heads like nem this. tudod a fejüket így összeroppantani. These were not the Pandavas. Ezek nem a pándavák. And anyway, this is an act of cowardice. És ez különben is egy gyáva dolog. What kind of warrior are you? Miféle harcos vagy te? You're useless. Get out of here. I never want to see you again. Haszontalan vagy, menj innen. And Duryodhana carried on with the process of dying. És csak folytatta a haldoklást. So Ashwatthama was crestfallen. Ashwatthama elcsüggett. Yeah. And so then Kiesett a... And at the same time in the Pandavas camp, they wake up and they see that they're... so these weren't the Pandavas, these were the 5 sons of the Pandavas. Ugye ez az 5 személy, ez a pándavák 5 fia volt. Draupadi is hysterical. Draupadi teljesen hisztérikus volt. My sons, all 5 of them, dead Mind az in one 5 go. fiam halott. And not just that, such a unpleasant way. És milyen módon, milyen csúnya módon csinálta. A Kshatrani is proud if her sons die on the battlefield. Ugye egy igazi királynő az büszke arra, hogyha a fia meghal a csatatéren. That's a Kshatrani. My sons died on the battlefield. Of course, there's sadness, there's remorse, you know, they feel attachment and so on. But the overriding feeling is my sons died on the battlefield. Tehát nyilván azért szomorú, meg sajnálja őket, meg fáj az elvesztésük, de azért mégiscsak végső soron a meghatározó érzés a büszkeség. But they died in such a terrible way. Tehát ilyen borzasztó módon haltak meg. Murder. Meggyilkolták and then beheaded.
lefejezték She őket. was so then Arjun came. Aztán jött Arjuna. Arjun is Draupadi's hero. Arjuna Draupadinak a hőse. She fell in love with Arjun. Ő Arjunba szerelmesedett bele, So then Arjun said to her, I will kill Ashwatthama. és Arjuna azt mondta, megölöm And Ashwatthama. here's another Kshatriya example. Ez is egy ilyen kshatriya példa. I will cut off his head, Levágom a fejét, and then I will bring his head to your feet. és a fejét idehozom a You can lábaidhoz. stand on his head and bathe Ráállhatsz yourself. a fejére. Yeah, so this is Arjuna's promise. Ezt ígérte Arjuna. Another Kshatriya-Kshatrani interaction, you know? Ugye ez is egy ilyen kshatriya, férfi és nőnek az interakciója. So then Arjun goes off chasing Ashwatthama. És akkor Arjun megy és kergeti Ashwatthāmát. Now, Arjun had this huge chariot with huge, strong white horses. Van ez az óriási nagy szekere, nagy fehér lovakkal, And he's chasing Ashwatthama. és kergeti Ashwatthāmát. And Ashwatthama realizes his horses are too old and too tired to. És Ashwatthāma rájön, hogy az ő lovai túlságosan öregek és fáradtak. So he thinks, okay, if I run, he'll catch me. Hát akkor rájön, hogy ha én szaladok, futok, akkor el fog kapni. What do I do? Mit csináljak? So what do you do when you're desperate? You go to an extreme. Hogyha kétségbe vagy esve, akkor ilyen szélsőséges dolgokra vagy képes. So Ashwatthama pulled out the nuclear weapon of all weapons. Az összes fegyverek közül a nukleáris fegyvert vette elő Ashwatthāma. He took the Brahmastra. Tehát ezt a Brahmastrát vette elő, And he shot the Brahmastra at Arjun. és a Brahmastrát kilőtte Arjunra. The Brahmastra is very, very powerful. Ez a Brahmastra egy nagyon-nagyon erős fegyver. Of course, in those days, Astras, Shastras, they were... see, what is the difference between Astras and Shastras? Mi a különbség az Astra As I és a just said it. Shastra között? An Astra is something which you shoot at someone, which you Ugye let go az of. Astra az, amit valakire kilősz, So like an arrow. mint egy nyílvesző. A Shastra is something which you hold with you, like a mace. Aha, a Shastra az pedig valami, amit kézben fogunk, mint például egy buzogány. So Astras and Shastras. So what does Arjun do? Mit csinál Arjuna? He turns to Krishna. Krishnához fordul. And this is the point. This is the essence of this. Ez a lényeg itten. Ez a lényeg az of egész what we want to bring out. történetben. Arjun is in trouble. Arjun bajban van, His life is in danger. élete veszélyben forog, But he's the greatest archer on the planet. ő a bolygón a legnagyobb íjász. He knows what to do. Tudja, mit kell He csinálni. can find a solution. Ő tud találni megoldást, But what does he do in this situation? He turns to Krishna. de mégis ebben a helyzetben Krishnához fordul. And he says, Krishna, Krishna, Mahabaho. Krishna, please save me. Krishna, kérlek, ments meg engem. What should I do? Tell me. Mit csináljak? Mondd meg, mit csináljak. Ashwatthama has just thrown the Brahmastra at me. Ashwatthāma most felém irányított egy brahmastrát. Protect me. Védj meg, Advise me. adj tanácsot. This is a topic of surrender. Ez a meghódolás témája. So Sanatana Goswami has written Hari Bhakti Vilas. Sanatana Goswami megírta a Hari Bhakti Vilászt, And there's a very nice verse which he mentions in there. It's Anukulyasya Sankalpa Pratikulyasya Varjanam. ugye itt van ebben a Shishyatiti szép vers. Vishvaso Goptritve Varnam Tatha Atma Nikshepa Karpanye Sadvida Sharnagati. These are 6 symptoms of surrender which he mentions. A meghódolás 6 tünete. To accept those things which are favorable, Elfogadni a kedvező to dolgokat, reject those things which are unfavorable, elutasítani a kedvezőtlen dolgokat, to know Krishna as my protector, tudni azt, hogy Krishna a védelmezőm, to accept Krishna as my guardian, as my maintainer, elfogadni Krishnát az én gyámomnak, full surrender, teljes meghódolás and humility. és alázat. These are the 6 symptoms of surrender which are mentioned in Hari Bhakti Vilas. Ez a Hari Bhakti Vilásban említett 6 tünete a meghódolásnak. Here Arjun is exhibiting this Rakshishyatiti Vishvasa, this faith that Krishna will protect me. Arjuna itt bemutatja azt a hitet, vagy tanúsítja azt a hitet, hogy Krishna meg fogja őt védeni.
Ultimately, Krishna marike rakike, Krishna rakike marike. If Krishna wants to protect me, then no one can harm me. Ha Krishna védeni akar engem, akkor senki nem tud kárt tenni bennem. And if Krishna wants me to be harmed, if Krishna thinks that the best thing for me is that some harm comes to me, then nothing on the planet can protect me. És hogyha Krishna úgy gondolja, hogy valami sérelem az, ami a legjobb nekem, akkor senki nem tud ettől megvédeni. So Arjuna just says to Krishna, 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 Mahabaho. Oh, sometimes Krishna in the Gita says to Arjuna, Mahabaho, oh mighty armed one. Ugye Krishna így imádkozik, Arjuna így imádkozik Krishnához, ahogyan Krishna is szólította őt a Bhagavad Gitában, Mahabhavo, mighty armed, azaz erős karú. Yeah. But here Arjuna is saying to Krishna, oh mighty armed one. Tehát itt most Arjuna mondja Krishnának ugyanezt, erős karú. Please protect me. Kérlek, védj Please meg. tell me what to do. Mondd meg, mit csináljak. Show me the right way. Mutasd meg a helyes utat. And this is a sign of love. És ez a szeretetnek a jele. Surrender is a sign of love. A meghódolás a szeretet jele. Have you ever played that game where you're standing with your back to someone? Játszottátok ezt a játékot, hogy így háttal állni valaki felé, and you fall. És úgy elengeded magad. And they have to catch you. És akkor másik megfog téged. Do you have that in Hungary? Yeah? You know this game, right? Yeah. Have you played it before? Játszottátok ezt? You really have to trust the person. Akkor tényleg meg kell bízni When you're falling, whoa, you have to make sure. Biztosnak kell lenned benne, hogy meg fognak fogni. Yeah. If they don't catch you, then ha it's nem gonna kapnak hurt. el, akkor placs. It's going to hurt. Az kellemetlen. Yeah. So that requires a certain degree of surrender. Ehhez kell egyfajta meghódolás. It requires a certain degree of trust in the És person. bizalom abban a személyben. It requires love. Tehát ez szeretet. Ez Especially when you're dealing with your life and so many situations. És ez különösen az élet sokféle helyzetében fontos. So here, Krishna says to Arjuna, fire a brahmastra. Tehát Krishna azt mondja Arjunnak, hogy lőj ki egy brahmastrát. And that brahmastra will counteract Ashwatthama's brahmastra. És akkor ez majd semlegesíti Ashwatthāmának a brahmastráját. So Arjuna did that. Ezt megtette Arjuna. It created a huge heat energy which was felt by the three worlds. Akkora hőmennyiség szabadult fel, hogy a mindhárom világban ezt érezni lehetett. Ashwatthama didn't know how to retract the brahmastra. Ashwatthama nem tudta, hogy kell visszavonni az ő But Arjuna fegyverét. did, so he retracted both brahmastras. De Arjuna viszont tudta, és ő mind a két brahmastrát visszavonta. And then he caught Ashwatthama. És ezután elkapta Ashwatthāmát. So here's Ashwatthama. Itt van Ashwatthama. Yeah. He's a son of a brahmana. Ő egy brahmana fia. The brahmanas are the head of society. A brahmanák a társadalom fejét képviselik. He's the son of Dronacharya. Drónácsárya fia. Who's Dronacharya in relation to the Pandavas? A pándavákhoz hogy viszonyul Drónácsárya? Teacher. Tanítójuk. So how can you kill the teacher is someone who's given you so much. He's taught you everything you know. You have so much gratitude towards him. Tehát hogy ölhetsz meg valakit, aki a tanítód, akitől annyi mindent kaptál, hálával tartozol neki. Who's Dronacharya's wife? Does anyone know? Ki a felesége Drónácsárjának? Ki tudja? Who is this? Yes, very good. Kripi. Who's Kripi's brother? Ki? Yeah, very good. Tehát az ő fivére. Sorry, we're going off topic a bit. This is Mahabharata. I'm trying to separate Mahabharata and Bhagavatam. Tehát bocsánat, most itt belemerültünk a Mahārātāba, de hát most itt Bhāgavatamról kell beszélni. But they were thinking that they're so indebted to Dronacharya. Kripi also. Annyira le van kötelezve Drónácsárjának, Kripinek. How can you make her sonless? Hogy lehet őket megfosztani a fiúktól? So there's a discussion. Most van itt ezt itt megbeszélik. A debate. Megvitatják. In the Pandava camp. A Pándava táborában. What do we do with Ashwatthama? Mit csináljunk ezzel az Ashwatthāmával? Arjun's plan,
he promised Draupadi, I'm going to cut his head, bring him to you so you can stand and bathe on his head. Tehát ugye Arjuna azt mondja, én megígértem Draupadinak, hogy megölöm, és a fejére léphet. At the same time, there's this thought, this guilt, my God, should we really kill him? De ugyanakkor meg az is felmerül, hogy hát most tényleg muszáj nekünk megölni? Yeah, so to kill or not to kill? Ölni vagy nem, vagy sem. Yeah. Krishna says to Arjuna, kill him. Krishna azt mondja Arjunának, öld meg. Look at how many people he's killed already. It's terrible. Nézd csak meg, hogy hány embert megölt már. He's just a coward. Gyáva. He doesn't deserve to live. Nem érdemli meg az életet. It's a no-brainer. It's obvious. Kill him. De ezen nem kell sokat filózni, meg kell ölni. So you should do what Krishna says. Tehát és különben is Krishna mondja. So they take Ashwatthama to Draupadi. Hát Ashwatthāmát elviszik Draupadihoz. And Draupadi says no. Draupadi azt mondja, nem. Don't kill him. Ne öljétek meg. I've lost 5 sons. Elvesztettem 5 fiút. I know what it's like to lose a son. Én tudom, milyen elveszteni egy fiút. I don't want to put Kripi through the same experience. Nem akarom, hogy Kripi ugyanezt megtapasztalja. 2 wrongs don't make a right, we say. 2 rossz dolog nem csinál egy jót. Yeah, plus he's a brahmana. És különben is egy brahmana. Bhagavatam says he's a Brahma Bandhu. Means Persze Bhagavatam azt mondja, Brahma Bandhu. He's a relation of a Brahmana. Ugye egy ilyen brahmanának a rokona. Yeah, so he's a son of a Brahmana. Hát brahmana fia. Suggesting that he's not a real Brahmana himself. Persze ebben benne van az, hogy nem igazi brahmana. He's not a Brahmana in his own right. Nem saját jogon brahmana. So this whole discussion goes on. Draupadi says no, no, no. Megy ez a vita, de Draupadi végig azt képvisel, hogy nem. So then Arjuna is thinking, okay, I made this promise. Krishna said, kill him. Ugye Arjuna azt mondja, na oké, hát egyszer megtettem ezt az ígéretet, Krishna azt mondja, hogy öljük meg. But Krishna's a bit tricky sometimes, you know. Tehát Krishna időnként ilyen trükkös tud lenni. And then Draupadi's coming in and saying, no, don't kill him. És akkor Draupadi azt mondja, hogy ne öljük meg. And then Yudhishthira comes in and he's Dharmaraj, he's my elder brother. És Yudhishthira jön, és hát ugye ő a bátyám. If you want to know what to do, then you ask Dharmaraj. Hát ugye, hogyha meg akarod tudni, hogy mit kell csinálni, akkor kérdezd meg Dharmarajot. Yeah, so it's a real dilemma. Tehát egy igazi nagy dilemma. In a dilemma, what do? You go to a wise person. Mit csinálsz, ha egy dilemmába estél? Valami bölcs embert megkérdezel. Who's wiser than Yudhishthira? Ki az, aki bölcsebb Yudhishthirnál? So Yudhishthira says no. Yudhishthira azt mondja nem. And then Nakul, Sahadev, all of the Pandavas, they start saying no, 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 don't kill him, És akkor don't az kill összes him. pándava elkezdi mondani, hogy nem. But then guess who comes in and says kill? És akkor ki jön, aki színen is azt mondja, hogy öld? Bhima. Yeah? Bhima's the strong guy, you know? Bhima az erős fickó. Eat, kill, you know? He's like, Öld meg. yeah. Öljetek meg. Yeah, so, you know, this is his mood. Hát ez az ő hangulata. He says, kill him. Öljetek meg. What does Arjuna do? Mit csinál Arjuna? How do you satisfy? So Krishna says to Arjuna, you decide what to do. Krishna azt mondja végül Arjunának, hogy te döntsd el, hogy mi legyen. What do you do? How do you navigate through this situation? Hogyan evickélsz ki ebből a helyzetből? I'm sure we've all been in situations in our lives where there's these kind of, maybe not quite like this, but dilemmas. De azért valószínűleg mindannyiunk életében voltak dilemmák, még ha talán nem is ilyen jellegű. Where whatever you do, there's no easy option. Ilyen helyzetekben bármit csinálsz, egyik se egy jó megoldás. There's no right option. Nincs igazán egyértelműen jó válasz. There's no solution where you think, okay, everyone's going to be happy and satisfied. Nincs olyan megoldás, amivel mindenki elégedett és boldog. You know, you just wish, you know, why can't it be easy? És csak úgy reméli az ember, hogy miért nem lehetne ez egyszerűbb. So Arjuna has to use his intelligence. Arjunának használnia kell az intelligenciáját. I'm sure we've all been in these kind of situations. Biztos vagyok benne, hogy valamennyien voltunk ilyen helyzetben. So what does Arjuna do? Mit csinál Arjuna? He kills him, but he doesn't kill him. Megöli, de mégse. He humiliates him. Megalázza. And for a Kshatriya, so he was a fighter, you know, Ashwatthama. Ugye egy Kshatriya számára For a Kshatriya, dishonor is worse than death.
a becsület elvesztése rosszabb, mint a halál. So they get Ashwatthama and Elkapják Asvattámát, they cut his hair, és levágják a haját. but leave 5 shikas in his head. 5 ilyen sikát hagynak. I mean tincset. shikas, but you know, sort of Nem just sikas, tehát ilyen- 5 clumps of hair in his Tehát head. You know? 5 tincset hagynak meg a shikas, you know. fején. And they just and they cut the jewel out of his head. He has a jewel in his Ja, head. és van egy ékszer, vagy ilyen drágakő a fején, azt levágják. And like this, he lost all of his luster, all of his power. És ennek a révén a mindenféle hatalmát, vagy erejét elvesztette. And he was thrown out of the camp like a dog. És kidobják a táborból, mint egy kutyát. So this was the end. Ez a vég. Not. No. Nem. It wasn't the end. Nem ez a vége. So Ashwatthama had form. He was vengeful. Asvattáma ugye bosszúálló volt. He wasn't just going to sit around and accept this whole humiliation. Nem várhatjuk el tőle, hogy csak leül, néz maga elé és elfogadja ezt a megaláztatást. So he thought, okay, Na jó, how do I really get at these people? How do I get my revenge on them? hogy tudok mégiscsak bosszút állni? How do I really hurt them? How do I hit them where it really hurts? Hogy tudok olyan csapást mérni rájuk, ami tényleg nagyon fáj nekik? They have one hope. Nekik egy reményük van. These Pandavas, okay, Yudhishthira will be the emperor, but for how long? Ugye rendben van, Yudhishthira lesz a császár, de meddig? Okay, I've killed their 5 sons. Oké, megöltem az 5 fiúkat, But Arjun had another son. de Arjunának még egy fia van. Arjun had a wife called, and he had 4 wives, but one of them Négy was felesége volt, de melyikről beszélünk? Krishna's sister, Kṛṣṇa húga, Subhadra. Subhadra. And with Subhadra, he had who? Abhimanyu. That was Murli, yeah? Abhimanyu, yeah? And Abhimanyu had a wife called Uttara. And they had a son called Parīkṣit. Abhimanyu was 16 years old. Abhimanyu 16 éves volt, He died on the battle. meghalt a csatatéren. We won't go through how he died, that was also terrible. Most nem mondjuk el, hogy halt meg, de az is rettenetes Very volt. unfair, unlawful. Teljesen jogtalan, törvénytelen módon. But before the war, he had made his wife, Uttara, pregnant. De még a csata előtt teherbe ejtette a feleségét. She was Uttarát, carrying the future hope of the Pandavas. és az ő méhében viselte a pándavák jövőbeli reményét. This was Parīkṣit. He was the heir to the throne after Yudhishthira Maharaj, Yudhishthira Mahārāja után ő volt a trónörökös. even before he was born. Még mielőtt megszületett You know, so volna. this was the plan, you know. Ez volt a terv. You'll see this comes up in the Bhāgavatam time and time again. Every king is very worried. How will I continue my dynasty? Ugye ezt láthatjuk a Bhāgavatamban, hogy minden királynak ez a legfontosabb aggodalma, hogy hogyan tudja a dinasztiáját tovább folytatni. So he wants to make sure that he has an heir to the throne, and that was Parīkṣit Maharaj. Tehát meg akart róla győzni, hogy akkor lesz egy trónörökös, és ez Parīkṣit So Mahārāja. Uttara is pregnant. Uttara terhes, What does várandós. Ashwatthama think? Mit gondol Asvattáma? I will shoot a brahmastra at her. Hogy kilövök egy brahmasztrát őrá. Yeah. So these brahmastras, they're like guided missiles, Ezek a brahmasztrák olyanok, mint a irányítható rakéták, but they're very, very specific. de nagyon speciálisak. Yeah. So if I have a brahmastra, then I can say brahmastra, shoot at Shinko David. Ja, hogyha ki akarok lőni, azt mondom, hogy Sinkó I wouldn't, Dávidra kell irányulni. And even if he's on the moon, Még hogyha Holdon van, akkor is the brahmastra will go there and a shoot. brahmasztra oda megy és eltalálja. Yeah. So it's, you know, these days, these nuclear weapons and so on, you know, they'll go to
a place and just bomb the whole place. Ugye manapság a nukleáris fegyverek korában ugye kilövnek egy ilyen atombombát, és akkor az egész helyet lerombolja. And there's a lot of collateral damage. Rengeteg járulékos károkozás történik. The Brahmastra is person specific. A Brahmastra személyre szabott. So Ashwatthama said to the Brahmastra, Uttara. És azt mondta Asvatthama a Brahmastrának, hogy tessék Uttarát. Shoot to Uttara's womb. A Uttara méhébe tessék belőni. So this Brahmastra is coming to Uttara. Tehát jön ez a Brahmastra Uttara felé. What does she do? Mit csinál? A Brahmastra is coming at you. Jön a Brahmastra. What is her solution? Mi a megoldás? You know, does she get out the bow and arrow and shoot a Brahmastra back at, you know? Elővesz egy íjat és egy nyilat, és akkor visszalő. Does she run? Szalad? She runs. Persze, szalad. She runs, but not runs for her life, just in any direction. De nem össze-vissza szalad az életét menteni. Not saving herself. És amivel nem tudja magát megmenteni. She goes and falls at Krishna's feet. Hanem elszalad, Krishnához szalad, és az ő lábaihoz borul. Arjuna says, Krishna, Krishna, Mahabaho. Ugye Arjuna ezt mondja. Draupadi says, Govinda, Govinda. Draupadi mondja, Govinda, Govinda. Yeah, in the Kuru court, when she's being disrobed. Amikor le akarták vetköztetni az udvarban. Then she just puts a hand in the air and calls out for Govinda. Karjait és mondja, Govinda, Govinda. Similarly here, Uttara says, Pahi, Pahi, Mahan Yogin. She's calling Krishna. Tehát ő is Krishnát hívja. Yeah, please protect me, Pahi, Pahi. Kérlek, védj meg engem. Krishna, protect me. Krishna, védj meg. So she runs to Krishna. Tehát Krishnához szalad. Again, same topic. This Krishna is my protector. Ugye ugyanez a téma, Krishna az én védelmezőm. I know no one else but Krishna. Senkit nem ismerek, csak Krishnát. Reliance on Krishna. Támaszkodni, megbízni Krishnában. So of course Krishna helps. Krishna természetesen segít. You know, Prabhupada says in one purport that Krishna had promised not to lift any weapons during this battle. Ugye a Prabhupada mondja az egyik magyarázatban, hogy Krishna megígérte, hogy ebben a csatában nem fog fegyvert fogni. And technically the battle is not yet over. És technikai értelemben a csatának még nincs vége. But Krishna enters into the womb of Uttara. Krishna azonban belép Uttara méhébe. And with his Sudarshan chakra, he fends off the Brahmastra. És a Sudarshan csakrájával elpöccenti a Brahmastrát. Yeah. And in this way, the womb of Uttara says, I don't mind if I die, just protect my womb. És Uttara azt mondja, én nem bánom, ha én meghalok, de a méhemet védd meg. But Krishna protects both of them. Persze Krishna mindkettőjüket megvédi. So Uttara lives and her womb continues and Parīkṣit is saved. Tehát ugye Uttara életben marad, és Parīkṣit is meg van védve. So Parīkṣit is therefore, one of his names is Vishnurata. Parīkṣitnak az egyik neve Vishnurata. Means one who is protected by Vishnu. Ami azt jelenti, hogy az, akit Vishnu védelmez. So when Parīkṣit Maharaj came out of the womb, he was constantly, Parīkṣit means the examiner. Ugye Parīkṣit, amikor kijön a mélyből, ugye Parīkṣit mit jelent? Azt jelenti, hogy a vizsgáló. He's examining everyone. Igen, aki vizsgál. Are you the person who saved me from my womb? Te vagy az a személy, aki who saved me, who protected me. Aki megvédett a mélyben? Who I saw when I was in the womb of my mother. Vajon te vagy az a személy, akit láttam, amikor az anyám méhében megvédelmeztél? This personality who came to protect me. Are you that person? Are you that person? Te vagy az a személy, aki megvédett. So he's constantly looking for Krishna. Tehát mindig Krishnát keresi. It's a very Krishna conscious condition. Ez nagyon Krishna tudatos helyzet. Always looking for Krishna. Mindig Krishnát keresi. So this is why he's called Parīkṣit. Ezért hívják úgy, hogy Parīkṣit. Very important point that Krishna says in the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gitában Krishna egy nagyon fontos dolgot mond.
Kaunteya pritijanihi name bhakta pranashyati. O Arjun, declare it boldly that my devotee will never perish. Arjun, jelensd ki büszkén, vagy bátran, hogy az én baktám soha nem vész el. So very important point. Krishna is telling Arjun, you tell everyone. Kṛṣṇa mondja Arjunának, hogy te közöld mindenkivel. If I tell them, then they may not believe me. Hogyha én mondom, lehet, hogy nem hisznek nekem. But Arjun, this is your experience. De Arjuna, te ezt I've megtapasztaltad. protected you. Én megvédtelek téged. And he has protected. És tényleg megvédtem. Time and time again, Krishna protected the Pandavas in so many ways and spaces. Újra meg újra Kṛṣṇa megvédte a pándavákat annyi minden rossz Queen helyzetből. Kunti will be telling us this next. És ezt majd aztán Kunti királynő is kimondja. So Krishna is telling Arjun, tell the world that my devotee will never perish. És Kṛṣṇa mondja Arjunának, hogy mondd meg a világnak, hogy az én baktám nem vész el soha. So by these two pastimes of Arjun, when the Brahmastra was struck at him, Uttara, same, they turned to Krishna, they looked to Krishna for help and protection. Ugye mind a két kettelésben, amikor Arjunára lőtték ki a Brahmastrát, illetve Uttarára, mind a ketten Kṛṣṇához fordultak védelemért. Like Prabhupada was saying in that quote, when you accept Krishna, when you love Krishna, then he's your everything. Prabhupád is az idézetben mondta, hogy ha Kṛṣṇát választod, akkor Kṛṣṇa lesz mindened. And we look to him for every need. És tulajdonképpen minden szükséghelyzetünkben vagy szükségletünkben hozzáfordulunk. So I was just saying that Krishna broke his vow. Ugye csak azt akarom mondani, hogy Kṛṣṇa megtörte az ígéretét, megszegte. He vowed not to lift weapons in the battle. Ő megfogadta, hogy nem fog fegyvert But he took a the Sudarshan csatában, Chakra to protect Uttara. de mégis a Sudarshan Chakrához nyúlt, hogy megvédje Uttarát. So Prabhupada makes a point that Krishna is not a worldly moralist. De Prabhupád ezt kiemeli, hogy Kṛṣṇa nem egy ilyen világi moralista. I made a vow and therefore I will not break it. I will not lift any weapons. Ugye megfogadtam, hogy nem fogok fegyvert, tehát nem fogok fegyvert. In order to please his devotees, he's Bhakta Vatsala. This is superior for him than any kind of dharma. Igen. Tehát a Bhakta Vatsala, a bakták védelmezője, ez fontosabb számára mindenféle dharmánál. Before the break, A szünet előtt a question comes. jön egy kérdés. So Uttara runs to Krishna for protection. Uttara szalad Kṛṣṇához, hogy védje meg. Arjun does the same. Arjun ugyanezt teszi. So is it okay to turn to Krishna for protection? Rendben van-e az, hogy Kṛṣṇához forduljunk a védelemért? Is it okay to ask Krishna for things? Helyes-e Kṛṣṇától kérni dolgokat? Is it okay to want something from him? Helyes-e az, hogyha valamit akarunk tőle? Didn't we hear at the beginning of the Bhāgavatam that it's all about selfless love? Nem azt hallottuk a Bhāgavatam elején, hogy itten az egész dolog az önzetlen szeretetről szól? Or should I say that love is selfless? Ugye hát talán nem is kell mondani, hogy az igazi szeretet az önzetlen. Isn't this selfish? Hát ez nem önző dolog, ha kérünk valamit? So I'm going to leave you with that question. Ezt a kérdést hagyom nektek a szünetre. And after the break, És a szünet után you can share your insights. akkor tessék megosztani velünk a gondolataikat. It is 10:26. 11:26 even. 11:26. Sorry. Rossz az óra? 11:24. 24. Just like last time actually. It was 11:24 last time also. We'll have a 6-minute break. Ugye, hogy Amazing. 6 perces szünet volt. Okay. So we continue. The question. Is it okay to ask for protection from Krishna? Is it okay to ask for anything from Krishna? Tehát akkor helyese, hogyha Kṛṣṇához fordulunk védelemért, vagy egyáltalán helyese, ha bármit kérünk Kṛṣṇától? Pure devotional service means give everything. A tiszta odaadó szolgálat azt jelenti, hogy mindent odaadunk. Give whatever you have.
bármi, amink van, azt odaadni. And don't expect anything in return. És nem várni semmit cserébe. So then there must be something wrong with Arjuna and Uttara. Akkor itt Arjuna és Uttara valahogy hibázott, nem? They're impure. Yes. Who's perfect at the end of the day, right? Ki az, aki azt mondta, hogy tökéletes? So then, why do we disagree? You're disagreeing with me, Maharaji, quite Akkor strongly. nem értesz egyet velem. Please explain. I'm thinking, even in the, bocsánat, tehát angolul vagy magyar? Mondjad angolul. Even in the material world, there is an expression called to do something for the greater good. Ugye még az anyagvilágban is felmerül ez a dolog, hogy a nagyobb cél érdekében teszünk valamit. Then it's fine. For the greater good, we can, Krishna will understand that and we can. Krisna meg fogja érteni, hogy a nagyobbik jó érdekében kérünk valamit. So, what is in the greater good in this case for Ebben az esetben mi Of course, mi a nagyobb? but Parīkṣit Mahārāja, the future Parīkṣit Mahārāja is the greater good for humanity. Tehát Yes. itt ebben a helyzetben az emberiség számára a Parīkṣit Mahārājnak a túlélése az egy nagyobb jó. Yes. Yes. Anyone else like to add something? Prabhuji. Igen, nemrég mondtuk, hogy nagyon szép lelkét, és ott kifejezte, hogy van az a vers, anyád lesít és sitesúnya. És akkor ott a szavakéti fordítást hozta, hogy Rupa Goswami mondja, hogy engedélyt ad arra, hogy jóvá hagyja azt, hogy a saját testi épségünket imádkozzunk, és a testünkkel az Urat szolgáljuk. So in this case, if that was mentioned in the class, that if you ask for protection of your body as the vehicle for service to Krishna, that is okay. És több helyen láthatjuk a legmagasabb szintű követőket, a Brajabásikat, ugye az erdőtűznél imádkoztak, hogy Krishna mentse meg őket. So the highest practitioners, the Brajabasis, they were praying to Krishna in case of the forest fire to protect them. Lehetett valami egy hoppá, akkor láthatjuk, hogy a Bhágavatamot a harmadik énekében 9-24-es versikről az Úr már, akkor teremti a világot, akkor Krishna az imádkozik, hogy védje meg őt. And just in Canto 3, Lord Brahma is praying to Krishna for protection. És ez is meghódolás, hogy Krishna függünk. And then this is also surrender because we depend on Krishna. Yes. Yes. May I make please, my own please, comment? These are fine, good examples, but that doesn't mean that we should ask for things that are just material for our own sense gratification. So the underlying essence should be that we are asking for something to be able to serve. Yes. Tehát ugye, hogy ez nem azt jelenti, hogy akkor bármit kérhetünk Krishnától, mert az disznóság, úgyis rengeteg mindent ad. He gives us everything anyway. Yes. So asking for more is not right. Yes. De ha azért kérünk segítséget, hogy szolgálni tudjuk őt, a szolgálathoz kérünk valamit, az szerintem rendben van. Someone else wanted to say something? Anything else? Please. No. I wanted to add this that the devotees also want results for their activities, but Thakur said that they want to please Krishna. So by protecting us or helping us or fulfilling desires of his devotees, Krishna is also pleased. He expressed his love in this way. Yes. Tehát ha jól értettem, hogy akkor Krishna tulajdonképpen örül is annak, hogyha a bhaktáiért tehet valamit. Tehát ez nem baj, hogyha... And very important that by reciprocating, Krishna is actually expressing his love. És nagyon fontos, hogy a Krishna, amikor viszonoz velünk, akkor a szeretetét fejezi ki. It's a very nice point. And so by asking him, Krishna is having an opportunity to invest in the loving relationship, and this is very pleasurable to Kérünk Krishna. tőle valamit, azt a lehetőség adunk Krishnának, hogy a szeretetét kifejezze. This is love. Ez szeretet. And so this is where these rakshishititi vishwaso comes in. That okay, a devotee does rely on Krishna.
Ugye a bakták támaszkodnak Kṛṣnára. And that reliance is an investment in the relationship. És ez a támaszkodás, ez tulajdonképpen egy befektetés egy kapcsolatba. And that reliance then allows Krishna to reciprocate and invest in the relationship more, which brings it deeper and deeper and deeper. És így fejlődik a kapcsolat, mert Kṛṣna akkor viszonoz, és így egyre lesz mélyebb ez a kapcsolat. Because when you're in trouble, mert ha bajba vagy, you turn to Krishna. Kṛṣnához fordulsz, he then helps you. Aztán ő segít, then your faith in him increases. És akkor a hited benne emelkedik, növekszik. And that allows your love for him to increase. És ezáltal a szereteted is emelkedik. And then more you're able to rely on him. És akkor annál jobban fogsz támaszkodni. And in that way the love increases progressively. És akkor ez a szeretet így lépésről lépésre növekszik. You give, he gives, a little more. Te adsz, ő egy kicsit többet ad, akkor és így tovább. Then you're inspired to give a little more. És akkor ez lelkesít arra, hogy még többet adj. Then he gives more. Akkor ő még többet ad. And like that, it's a transcendental competition. Ez egy ilyen transzcendentális verseny. I was just wondering, how do we know if we are asking for the right thing? Right. Honnan tudjuk, hogy a helyes dolgot kérjük el? So this is really the foundation of the topic. Ez a leglényeg ennek a témának. So just bringing in this verse, which Prabhupada Jivan Prabhu also mentioned. Igen, a Prabhupada Jivan Prabhu említett egy verset. A famous verse from the Bhakti Rasamrita Sindhu. Ugye ez a odaadás nektárjából való vers. It's interesting actually, I walked in the room and this was the verse which was Érdekes, hogy amikor bejöttünk a szobába, már ez itt volt. So whoever was here before was discussing the same verse. Előttünk, de Yesterday there was a class, Mahārāja Mataji held Bhakti Rasamrita Sindhu class. Very nice. So I took this as confirmation. Ezt én úgy vettem, hogy ez egy megerősítés. And just this has to be very much. This is it's a foundational verse in Krishna consciousness. Ez tulajdonképpen a Krishna tudatban egy alapfontosságú vers. Who knows the verse? Ki tudja fejből? Yeah. So we can chant together without looking for those who know it. Anya bilashita shunyam jnana karmadhyanavritam anukulyena krishnanu shilanam bhaktiruttama. Someone who hasn't read yet to read the verse translation in Hungarian. Aki még nem olvasta, annak itt van a magyar. Amikor az elsőrendű odadó szolgálat kifejlődik, a baktának mentesnek kell lennie minden anyagi vágytól, monista filozófián keresztül szerzett tudástól és gyümölcsözöttektől. Mindig kedvezően kell szolgálni a Krisnát úgy, ahogy a Krisna kívánja. So I practice devotional service without material desires, without any desire for something material in return. Tehát úgy kell gyakorolni a Krishna tudatot, hogy semmiféle anyagi viszonzást nem várni. That means I'm not looking for a partner, a car, a house through my practice, as a result. Ugye a bhakti révén én nem akarok egy jobb partnert, egy jobb autót, egy házat. I'm not looking for the knowledge obtained by monistic philosophy. És nem keresek benne monisztikus filozófiából származó tudást. Prabhupada explains that the end of this, or what the tendency of gyan, or the impurity of gyan is what? Prabhupada beszél arról, hogy mi a tisztátalanság a gyánában. It's freedom from suffering. A szenvedéstől való mentesség. Freedom from suffering is the end point. Hogy ez a célja, hogy a szenvedéstől megszabadulni. Ez a gyánnak a célja. Difficult. Nehéz. When you're suffering, to want to be free from that suffering. Akkor meg akarsz szabadulni tőle. Is an impurity in our devotional Ez egy tisztátalanság. We're going to talk about this a little more with the prayers of Queen Kunti. Majd erről beszélünk a Kunti királynőnek a címáival kapcsolatban. And how to healthily receive suffering in this world. És hogyan kell egészséges mentalitással elfogadni a szenvedéseket. So today we're going to go through it in a little, and then later with Dharma the Bull and Parīkṣit Maharaj towards the end of the first canto we'll go through it in more detail. Most egy kicsit belekapunk ebbe, aztán majd később a Dharma bikájával kapcsán majd egy kicsit részletesebben.
But this tendency to want freedom from this world. De ez a hajlandóság, vagy ez a törekvés, hogy ettől a világtól megszabadulni. In personal liberation. Személyes megszabadulás. End with all the problems. A problémákkal leszámolni. This is gyan, the impurity of gyan. Ez gyán, és ez egy tisztátalanság. And then of course the third is a harmadik. This translation isn't very good. Knowledge obtained by I didn't do it. Yeah, I know. Anyway, so no impurities. Ne legyenek tisztántalanságok. So what is Arjun's consciousness? Mi Arjun tudata? Krishna, Brahmastra's coming towards me. Krishna jön felém a Brahmastra. Bhaktivinoda Thakur has this book of prayers called Sharanagati. Bhaktivinoda Thakurnak van a Saranagati nevű verses könyve. In this prayer book, he's going through the 6 symptoms of surrender that we mentioned before from this verse. Amit említettünk a meghódolás 6 tünetét, végig megy ezeken. And he just writes songs based on each of these 6 symptoms of surrender. És eme 6 tünetről, mindegyikéről ír dalokat. And in the Rakshishititi Vishwaso, in accepting Krishna as my protector, elfogadni Krishnát, mint védelmezőnket. He says, Marobi Rakobi Jo Icha Tomar. If you, like we said before also, if you protect me or you harm me, whatever your wish. Tehát, hogy ha megvédesz, az is jó, ha kvázi kárt teszel bennem, az is jó, amit te szeretnél. Arjun approaches Krishna in this mood. Ebben a hangulatban közelíti meg Krishnát Arjuna. I'm yours, Krishna. Tiéd vagyok. You decide. Te döntöd el. I'm surrendered to you. Én meghódolok neked. Whatever you do, I know is for the best. Tudom, hogy amit teszel, az a legjobb. Yeah? It's trust. Ez a megbízás. There's a relationship. Ez a bizalom. There's a relationship there. Itt van egy kapcsolat. I know that whatever he does is the best for me. Tudom, hogy bármit tesz, az a legjobb nekem. With that mood, Arjuna approaches Krishna. És ebben a hangulatban közelíti meg Arjuna Krishnát. Uttara says to Krishna what? Mit mond Uttara Krishnának? I don't mind if I die. Nem érdekel, ha meghalok, but protect this baby. De védelmezd meg a kis bébimet. Because this baby is the future of the dynasty. Miért? Azért, mert ez a gyermek a jövője a dinasztiának. He is the hope for the world. Ő a világ reménysége. It's service. Az ő szolgálata. It's not protect my life so I can live and then I can carry on enjoying. Nem arról van szó, hogy védelmezd meg, védd meg az életemet, hogy én tovább élvezhessek. I want to be happy. Én boldog akarok lenni. This isn't the mood. Nem ez a hangulat. So how do we know, Murli Krishna asked, how do we know whether we're asking for the right thing? Honnan tudjuk, hogy amikor Krishnától kérünk valamit, hogy a megfelelő dolgot kérjük? We have to be very reflective in our spiritual life. Meaning? We have to be very reflective in our spiritual lives. Please explain. I will. You have to translate. There's no one-to-one word for reflective. Oh. You mean we have to think deep? Think deeply about our intentions and motives. Tehát nagyon mélyen el kell mélyednünk abban, hogy mik is a motivációink, mik is a szándékaink. We are not necessarily expected to be a pure devotee now. Nem feltétlenül arról van szó, hogy most nekünk ebben a pillanatban tiszta baktának kell lennünk. This is the goal. Ez a cél. Yeah. Anya bilashita shunyam, zero. Tehát nulla. Yeah. It's a high stage. Ez egy magas szint. It's a process. Ez egy folyamat. But through reflection and analysis of our heart. Tehát az elmélyedés, az önvizsgálat, jó szó? Jó szó. What is driving, what is motivating me? Hogy mi az, ami engem mozgat, mi az, ami motivál. A devotional life, the life of a devotee is a life of reflection. A baktának az élete az az önvizsgálat élete. Yeah.
we have to always see and gradually purify our motivations. És fokozatosan dolgoznunk kell ezen, és fokozatosan meg kell tisztítanunk az indítékainkat. And make our motivations more and more for the pleasure of Guru and Krishna. És el kell érnünk azt, hogy az indítékaink egyre inkább a Guru és Krishna elégedettségét szolgálják. Not for my own comfort and to fulfill my own desires. Nem a saját kényelmem, a saját vágyaim teljesítése. Last point that I want to make on this topic. Az utolsó pont, amit ezzel kapcsolatban szeretnék megemlíteni. Prabhupada was very sick. He was in hospital at a certain point. Egy alkalommal Prabhupada nagyon beteg volt, kórházban volt. This was in the early 70s. Ez a 70-es évek elején volt. And the devotees were praying for Prabhupada. És a bakták imádkoztak Prabhupádért. They were doing kirtan and they were praying to Krishna, please protect our Prabhupada. Kirtanoztak és Krishnához imádkoztak, hogy védje meg Prabhupádot. Prabhupada still has his mission to complete. Prabhupádnak még befejezetlen a missziója. He has so much to do, please keep him on the még planet. annyi mindent kell csinálnia, légy szíves, tartsd még itt. And the devotees asked Prabhupada, is it okay for us to pray like this? És Prabhupádot megkérdezték, hogy ez rendben van, hogy így imádkozunk érte? And Prabhupada said yes. És Prabhupada azt mondta, hogy igen. Just add one thing to the end of the prayer. De egy dologgal egészítsétek ki az imát. So Krishna, please protect our Prabhupada. He still has his mission to complete. Tehát Krishna, légy szíves, védd meg Prabhupádot, neki még be kell fejezni a küldetését. If you so desire. Ha te is úgy akarod. And this was painful for the devotees. No, we want nagyon this. Fájdalmas volt a baktáknak, mert mi ezt akarjuk. We want this. There's no ifs, no buts. Nincs az, hogy ha vagy ha mennyiben. But Prabhupada insisted, if you so desire. Prabhupád ragaszkodott ez, hogy ha te úgy gondolod. Because ultimately Krishna knows best. Mert végső soron Krishna tudja a legjobban. No matter how painful it was for the devotees to think that Krishna may want the opposite. De bármennyi is fájdalmas volt a baktáknak, hogy Krishna esetleg nem ezt akarja. We have to be open to and surrendered to Krishna's ultimate desire. De nekünk mégiscsak nyitottak kell lennünk, és meg kell hódolnunk Krishna vágyának. And that has to be a key ingredient in our hearts. És ez fontos elem a szívünkben. Krishna, if you so desire. Krishna, ha te úgy akarod. Yeah. So when I'm on book distribution, for example, I may be praying, Krishna, please let me distribute 50 books, if you so desire. Ugyanígy, ha szankirtanon vagy, Krishna, engedd meg, hogy én 50 könyvet kiosszak ma, ha te is úgy akarod. If you so desire, that has to be always there. His desire is supreme. Akarod, ez mindig legyen ott. Any questions or comments? Vannak-e kérdések vagy megjegyzések? Okay, so we have another hour, just over an hour. Egy kicsit több, mint egy óránk van. There's still quite a lot to go through. Még nagyon sokat akarunk ma csinálni. We're moving on to chapter 8. Most tovább menjünk a 8. fejezetre. Actually, Uttara is also chapter 8. Uttara is tulajdonképpen már 8. fejezetben van. So Queen Kunti, yes, Ravanari. Miért kell azt hozzátenni, hogy ha te is úgy akarod Krishna például? Why do we have to add? Yeah. Why do we have to add this if you so desire? Number one, it's a mood of surrender to him. Először is ez kell legyen a meghódoltság hangulata. I want to train my mind and my heart to put Krishna in charge. Rá kell edzenem a szívemet, az elmémet, hogy Krishna a főnök. Otherwise, it's still me saying I want to do 50. Különben akkor még mindig úgy marad, hogy akkor én akarok 50 könyvet. So there's still that element of I'm controlling, I'm making it happen. Még mindig ott van az elem, hogy én irányítom a dolgokat. I'm making sure, but Krishna, you're in charge. Fontos, hogy ezt kimondjuk, hogy Krishna, te vagy a főnök. I want to emphasize to my consciousness that Krishna's in charge. A tudatomba bele kell súlykolni, hangsúlyozni kell, hogy Krishna a főnök. And I'm a servant. És én szolga vagyok. And number two, it reminds me to connect with Krishna. De ez egyben emlékeztet arra, hogy kapcsolódjak Krishnához. Krishna, I'm doing this for your pleasure.
Kṛṣṇa, én ezt a te örömödre csinálom. So one thing is to make sure that I'm not the controller, the other thing is to invest in the Tehát az egyik, relationship. hogy tudatában legyek annak, hogy nem én vagyok a főnök, másrészt pedig, hogy bele investálok, belefektetek ebbe a kapcsolatba. And number 3, Három. it's also just saying, Krishna, well, you could use someone else. You could use Ravanari today to distribute 50 books. I'm requesting that you use me and Ravanari too. Ugye a harmadik az, hogy hát ugye én tudom, hogy mással is meg tudod ezt oldani. Használhatnád helyettem Ravanárit, vagy mindkettőnket. Yeah, of course, Krishna, he wants the books to be distributed, yes. Persze Kṛṣṇa akarja, hogy a könyvek kimenjenek. But he has so many instruments to do that through. De annyiféleképpen meg tudja ezt csinálni. I'm requesting to be used as his instrument. Azt kérem tőle alázatosan, hogy engem használja. He can do anything. Bármit csinálhat, bármit tehet. He could do it through so many devotees. I'm volunteering to be Nimit Matra. Annyi bakta van, de most én ajánlkozom, vagy hát felajánlom magamat, hogy to be an instrument. Tehát, hogy én legyek az eszköz. Once Prabhupada was in the park. Prabhupada egyszer egy parkban volt. In London, I told this story recently to the devotees when we were in London. Meséltem a baktáknak. And they were walking through the park, and there were some ducks. Sétáltak a parkban, és voltak ilyen kacsák. One of my favorite stories. Ez egyik kedvenc történetem. And Prabhupada said, does anyone have any bread? Feed the ducks. Prabhupada, hogy van valami kis kenyér nálunk? And hogy megetesse a kacsákat. Who's carrying bread in their pocket, so no one had bread. Tehát ugye senkinek nem volt a zsebében kenyér. So they went the next day, same walk. És akkor másnap mentek ugyanazon a sétán. And there were the same ducks, they were there. Ugyanazok a kacsák. So Prabhupada said, does anyone have any bread? És Prabhupada megkérdezte megint, hogy van-e valakinél kenyér. And one clever devotee remembered from the previous day. Mert volt egy okos bakta, aki emlékezett az előző napról. So he pulled out some bread and gave it to Prabhupada. És elővett egy kenyeret, odaadta Prabhupádnak. Prabhupada was very happy, Prabhupada nagyon örült. So he took the bread and he began to feed the ducks. És elkezdte etetni a kacsákat. And there was one duck, and Prabhupada just kept giving to this one duck. És akkor Prabhupada mindig ugyanannak a kacsának adta. One piece, the duck was pecking away, eating the bread. Prabhupada dobta a kenyeret, a kacsa fel. Very quick, and then Prabhupada threw another, and he grabbed and this duck was getting all the bread. És mondta, hogy de ez az egy kacsa kapja az összes kenyeret. And the devotees are all watching. És a bakták csak figyeltek. And we have these concepts of equality. Megvan bennünk ez az egyenlőség. They should all get a bit of bread, Why just this one duck? Adjunk egy kis kenyeret. We should all be equal, no? Hát ugye egyenlően kéne bánnunk velük. So they asked Prabhupada, why only this duck? Why is he getting all the bread? És megkérdezi Prabhupádot, hogy miért ez a kacsa kapja az összes kenyeret. Prabhupada said, because he's the most enthusiastic. Azért, mert ő a leglelkesebb. He's quacking the loudest. Ő hápog a leghangosabban. So he gets the bread. Ő kapja a kenyeret. Wow! That's how Krishna works. Így működik Kṛṣṇa is. Whoever's most enthusiastic, aki a leglelkesebb, whoever really wants the mercy, aki tényleg nagyon akarja, whoever really wants to be used as an instrument of Krishna, tényleg nagyon akarja, hogy Kṛṣṇa eszközéül használja, Krishna is most inspired to engage that person. A Kṛṣṇa arra lesz a leglelkesebb, hogy ezt a személyt használja. It's a personal relationship. Ez egy személyes kapcsolat. Krishna is looking for that enthusiasm in service. Kṛṣṇa ezt a lelkesedést keresi. That enthusiasm to connect with him. To enthusiasm to connect with him. Tehát Kṛṣṇa ezt a lelkesedést várja tőlünk. And when he sees that, amikor ő ezt látja, his heart is stirred. Akkor az ő szívét megindítja. We talked about our hearts being stirred. Beszéltünk arról, ugye, hogy a szívünket így megindítjuk, meglágyítjuk, vagy through prayer and so on. Az imákon keresztül. But we have to learn also how to stir Krishna's heart. Nekünk meg kell tanulnunk, hogy hogyan tudjuk Kṛṣṇa szívét meglágyítani. Definitely when our hearts are stirred, then Krishna's heart is stirred. Hogyha mi szívünk meglágyul, a Kṛṣṇa szíve is meglágyul. But in the process of conducting devotional service, we have to understand Krishna. De az odaadó szolgálat folyamatában Kṛṣṇát kell megértenünk. You have to put yourself in Krishna's shoes. Meg kell próbálnunk beleélni magunkat Kṛṣṇa helyzetébe. Doesn't mean you're God and you're in charge of everything. Sorry? It doesn't mean you're God and you're in charge of everything. Nem azt jelenti, hogy most azt képzeljük, hogy mi vagyunk Isten és mi vagyunk a főnök. But the idea is understand what
inspires Krishna. Hanem az, hogy megértsük, hogy mi lelkesíti Krisnát. He's looking at Lazar Dave standing there on Vatsi Street all alone, Monday to Saturday, every day. Ugye Lázár Dávid ott áll a Váci utcában, hétfőtől szombatig, minden nap. Poor little Romanian boy in this big bad Budapest. Szegény román itt Budapesten. Innocent little boy looking around at all these unfriendly people. És ott van ez a sok-sok barátságtalan ember. And he's feeling sorry for himself. És nagyon sajnálja magát. What am I doing here? Mit keresek itt? Why did Ānanda Caitanya send me out on book distribution Miért today? küldött ide ez az Ānanda Caitanya engem könyvet? But he has to think, okay, how do I do this service in such a way? De arról kell gondolkoznia, hogy csináljam ezt a szolgálatot úgy, that Krishna will think, that's my boy. Hogy Krishna azt gondolja, na ez az én kis fiacskám. He's mine. Ő az enyém. Because when he feels that way, then he will reciprocate. Mert hogyha így érez, akkor viszonzást kap. It's good, Ravnaripu? Ez így jó? Hare Krishna. Okay. So we continue with Kunti's prayers. Folytatjuk Kunti imáival. Krishna has just saved Parīkṣit Maharaj, the heir to the throne. Ugye most védelmezte meg Kṛṣṇa Parīkṣit Mahārājot, a trónörököst. Once again, Krishna has saved the Pandavas. Kṛṣṇa már megint megmentette a pándavákat. Throughout their lives, the Pandavas have been through so much trouble. Az egész életük során a pándavák mindig bajba voltak, rengeteg bajba voltak. And at each step, Krishna has been there to help them, to protect them. És minden egyes állomáson Kṛṣṇa megvédte őket. If anyone suffered, there's a lot of suffering in the stories of the Mahabharata. Many personalities went through tough times. A Mahārājaban rengeteg szenvedésről szerzünk tudomást. So many ups and downs. Rengeteg ilyen hullámvasút, hegyvölgy. But if you look at things, who suffered more than Queen Kunti? No one. Gondolkozunk csak el, ki az, aki többet szenvedett, mint Kunti királynő. She went through so much. Annyi minden történt vele. And we see here right now, Krishna just saved Uttara, just saved Parīkṣit Maharaj, and she's just thanking Krishna. És Kṛṣṇa most védte meg Uttarát, Parīkṣit Mahārājot, és Kunti pedig most megköszöni ezt Kṛṣṇának. So Queen Kunti has these prayers, they're an outpouring from her heart. Tehát Kunti királynőnek ezek az imái a szívéből ömlenek. If anyone thinks they're suffering, then just look at Queen Kunti. Hogyha valaki szenvedésre gondol, csak nézzen Kunti királynőre. So she's just thanking Krishna for all of his protection, and she lists so many situations. És ő csak megköszöni Kṛṣṇának mindezt a védelmet, és listázza, felsorolja mindazokat a helyzeteket. And I won't start going through the situations, because if I do, we'll get back into Mahabharata and we won't finish till 5. De hogyha most belemegyünk ezekbe a dolgokba, akkor megint a Mahārājatba merülünk el, és akkor nem fogunk 5 előtt se végezni. But what she's saying, and what she's realizing is that Krishna, you were right there at every step of the way. És most áll össze neki, hogy tulajdonképpen Kṛṣṇa minden egyes lépésnél ott volt, and protecting us. És megvédte őket. Protecting me and protecting my children. Engem is, meg a gyermekeimet is. And she's very grateful. És nagyon hálás. She's very conscious of Krishna's protection. Nagyon tudatos a Kṛṣṇa védelméről. So much so that she says, Krishna, what do I want now? Ez odáig terjed, hogy felteszi a kérdést, hogy Kṛṣṇa, mit akarok én most? What does she ask for? Mit kér tőle? More suffering. Még több szenvedést. Has anyone ever asked for more suffering from Krishna? Volt, aki szeretett volna kérni még több szenvedést Kṛṣṇától? Maybe she's got, a little unhinged through all this suffering. Lehet, hogy egy kicsit kibillent az agya. No. Ettől sok szenvedéstől. No. Nem. No. Very conscious. Nagyon tudatos. Why? Miért? She says, Vipadashantu tashashvat tatra jagatkaro bhavato.
Why do I forget verses? Bhavato apunar bhavadarshanam. Bhavato darshanam yatsyat apunar bhavadarshanam. So she says, please, Krishna, give me more and more suffering. Kérlek, Krisna, adjál még több és több szenvedést. Because in the midst of this suffering, darshanam, I see you. Mert minden szenvedés során téged látlak. The suffering makes me think of you and makes me surrender to you. A szenvedés rád emlékeztet, és arra inspirál, hogy meghódoljak neked. And through that remembrance of you, through that surrender to you, I'll be free, ultimately. És ezáltal a meghódolás által én végső soron majd szabad leszek. Free of this cycle of birth and death. Megszabadulok a születés és halál körforgásából. So don't give me happiness in this material world. Ne adj nekem boldogságot ebben az anyagi világban. Don't give me peace and prosperity. Ne adj nekem békét és fejlődést. Continue the suffering. Folytasd csak a szenvedést. Because then I can remember you. Mert akkor tudok rád emlékezni. Smartavya satatam Vishnur Vishmartavya najatati. The goal of life is to always remember Krishna and to never forget him. Mi az élet célja, hogy mindig emlékezzünk Krisnára, és sohasem felejtsük el. Now, if for those of us who are thinking that there is happiness in this material world, na most azok számára mondom, aki azt hiszi, hogy ebben az anyagi világban van boldogság, for those who are hoping for a nice, bright future, akik egy gyönyörű, szép, ragyogó jövőben hisznek, you know, walking off into the sunset, akik sétálnak a ragyogó naplementébe, sun shining, nap süt, the grass is green, zöld a fű, you have your favorite person next to you, a kedvenc személyed ott van melletted, and everything, you know, pink, you know, they say pink glasses, you know. Hogy mondják, ilyen rózsaszínű szemüvegen nézetet. Everything's wonderful. Minden csodálatos. Yeah. So I think everyone, most people at a certain point, they had this vision of the world. Azt hiszem mindenkinek egy ponton bejön ez a világlátása. You know, and then when you're a bit older, then they say, oh, you're just a bit naive, you know. És amikor az ember egy kicsit idősebb lesz, akkor hát ugye, hát igen, naív voltam. But so what is Queen Kunti's view? I just wanted to break it down into three Szeretném aspects. itt most ilyen három részre tagolni Kunti királynőnek a gondolatait. Because ultimately, as you experience life, you see that it's that rosy picture which we have isn't quite what it's meant to be. Tehát, hogy ahogy az életben haladunk előre, látjuk, hogy ez a rózsaszínű kép, ez nem pontosan az, aminek látszik. So we have to learn as devotees. Meg kell tanulnunk, mint bakták. We have to learn what it means to live in the world. Mit jelent az ebben a világban élni? And to deal with the inevitable difficulties and sufferings which come. És megtanulni, hogy hogyan kezeljük azokat az elkerülhetetlen szenvedéseket, amelyeknek muszáj jönni. So how do we understand Queen Kunti's perspective? Tehát hogyan tudjuk megérteni Kunti királynőnek a látásmódját? The first thing is to adjust the expectations. Először is igazítanunk kell az elvárásainkon. Yeah, so we have certain expectations of how our experience in this world should be. Ugye vannak bizonyos elvárásaink, hogy mit kellene tapasztalnunk ebben a világban. Things should work like this. A dolgoknak így és így kéne működnie. People should relate to me like this. Az embereknek így és így kéne viszonyulni hozzám. The problem is very often our expectations are here, but the reality is here. A probléma az, hogy az elvárásaink azok itt vannak, a valóság meg itt. And the gap between the two is frustration. És a kettő közötti különbség pedig a frusztráció. The higher our expectations, the more we'll suffer. De minél magasabbak az elvárásaink, annál többet fogunk szenvedni. And people, they hear this and they say, what a pessimistic view on the world. Az emberek azt hallják, hogy micsoda egy pessimista világfelfogás. Krishna is quite a pessimist. Kṛṣṇa egy pessimista. Pessimistic about the material world. Mármint az anyagi világot illetően. He's designed it. Hát ő tervezte. So you know, if there's a company which produces baked beans or something. Mondjuk tételezzük fel, van egy cég, amelyik ilyen babkonzervet gyárt. Yeah, so they write on the tin what's inside.
azok felírják, ugye fel kell írni a dobozra, hogy mi az összetétel. Yeah, they say, they tell you what it's made of. Meg odaírják, hogy miből készült ez a Krishna's created this material world. Krishna ő hozta létre ezt az anyagi világot. And he's written two main ingredients. És fölírta a dobozra két fő összetevőt. What are those two main ingredients? Dukkhalayam és Shashvatam. Ugye ez a két összetevő, az a szenvedés és az átmenetiség. Right, so it's temporary and suffering. This is the nature of this material world. Ez az anyagvilágnak a sajátossága, hogy átmeneti és szenvedésekkel teli. Queen Kunti has accepted this to be the truth. És a Kunti királyné azt elfogadta igazságként. She's accepted this transcendental knowledge. Elfogadta ezt a transzcendentális tudást. This knowledge given by Krishna in the Bhagavad Gita. Ugye ez az a tudás, amit Krishna a Bhagavad Gitában ad. Of course, she was suffering throughout her life, even before the Bhagavad Gita was spoken. Ugye ő szegényként szenvedett egész életében, még mielőtt a Bhagavad Gitát elmondták volna. But the knowledge of the Bhagavad Gita that Krishna speaks on the battlefield of Kurukshetra is eternal knowledge. De az a tudás, amit Krishna a Kurukshetrai csatamezőn elmondott, ez örök tudás. This material world is not meant for our pleasure. Ez az anyagi világ nem a mi örömünkre van. So there was a verse sent out earlier in the week on this topic also. Ezzel a témával kapcsolatban már kiküldtem egy verset a héten. Sukhaya dukkha mokshaya sankalpa iha karmina. The moment we begin to try for happiness in this material world, that is when our suffering begins. Ugye, hogy abban a pillanatban, hogy mi megpróbálunk boldognak lenni ebben az anyagi világban, abban a pillanatban kezdődnek a szenvedéseink. Once I was on the street, this was in England, a long time ago, maybe 10-12 years ago. 10-12 évvel ezelőtt még Angliában az utcán voltam. And there was a young man who was very interested. És volt egy fiatalember, aki nagyon érdeklődött. He loved the books, loved the philosophy, loved monks. Imádta a könyveket, imádta a filozófiát, imádta a szerzeteseket. So at the end of the day we invited him, he came into our van and we took him back to the temple. És aztán a végén meghívtuk, beraktuk a kocsinkba, és elvittük a templomba. Like they did in the 70s, you know? Ez ugye... Sorry, like they did in the 1970s. Aha, ugyanúgy, ahogy a 70-es években csinálták. So, we took him to the temple, we fed him to his neck. Degeszre etettük. And then I was just showing him around the ashram. Megmutattuk neki az ashramot. This is how we live, this is our simple life, simple living, high thinking. Ugye egyszerű élet, magas szintű gondolkodás. And then I showed him my locker and I showed him inside and we have all our possessions in one locker. És megmutattam, hogy egyetlen kis szekrénybe elfér mindenünk. And I was learning a verse. És tanultam egy verset. I always have a verse in my locker. Ott volt a szekrényem ajtaján volt egy vers. And it was this verse, 7:742. A 7:7:42 vers. And he looked at the verse and he said, "Oh, what's that?" És akkor megnézte azt a verset, megkérdezte, mi? And I said kind of unconsciously, "Oh, this is just a verse I'm learning." Ahol mondtam, hogy nem is nagyon figyeltem oda, hát ez az a vers, amit én próbálok tanulni. He said, "What does it mean?" Mit jelent? Kérdezte. So I turned it around, I showed him the translation of the verse. Akkor megfordítottam, megmutattam a fordítást. And he read the verse and his face just changed. Elolvasta a fordítást, és az arca lehervadt. The moment you begin to try for happiness in this world, that is when your suffering begins. Ugye abban a pillanatban, hogy megpróbálsz boldognak lenni ebben az anyagi világban, kezdődnek a szenvedéseid. His mood changed. Az egész hangulata megváltozott. Within half an hour he had left. Fél órán belül elpucolt. I never saw him again. Soha többet nem láttam. He didn't reply to any messages. Semmilyen üzenetre nem válaszolt. It was just too much for him to digest. Egyszerűen nem, ez túl sok volt neki. Besokalt. I felt really bad, Nagyon rosszul éreztem magam. But he'll come back. Maybe, hopefully, he'll remember that experience. Remélem, talán emlékezni fog erre az élményre. He'll remember the message. Emlékezni fog az üzenetre. And when he tries and tries and tries and tries and tries to be happy and it doesn't work, he'll come to the realization that actually
hogyha megpróbál boldognak lenni, és újra és újra és újra és mindig koppan, akkor talán eszébe jut. Maybe that weird, wacky Hare Krishna verse was actually right. Hogy lehet, hogy ez a furcsa eszement Krisnás vers, lehet, hogy ez mégiscsak igaz. Maybe there's some truth in it. Talán van benne valami igazság. The point is, it requires some maturity. Az itt a lényeg, hogy ehhez kell valamennyi érettség. Maybe some experience. Vagy talán kis tapasztalat. To really adjust our expectations of what it means to live in this material world. Tehát muszáj hozzáigazítanunk az elvárásainkat ahhoz, ami itt az anyagi világban van. Prabhupada said that a devotee should have a healthy disgust for this material world. Prabhupada azt mondta, hogy az a jó, hogyha egy baktának egy egészséges undora van ehhez az anyagi világhoz. So the impersonalists, they go to the other extreme. A személytelenek, impersonalisták túlzásba mennek. They say not only is the material world disgusting, but it doesn't even exist. Ők azt mondják, ugye, hogy nem csak, hogy ez az anyagi világ gusztustalan, hanem nem is létezik. Brahm satya jagat mithya. Yeah, so the Brahman is real, a Brahman az valódi, and this material world jagat mithya, it's a myth. És ez az anyagi világ, ez a jagat, ez nincs. It doesn't even exist. Nem is létezik. So they go to that extreme. Ők ennyire túlzásba mennek. The materialists, they go to the extreme of, wow, this material world is everything, YOLO, you only live once, let's enjoy it. A materialisták meg az ellenkező végletben vannak, hogy hát ez a nagyszerű anyagi világ, ez van, más nincs, és élvezd. Our way is in between. Mi a kettő között vagyunk. Nanirvinno nati sakto. We're not either too attached or nem too vagyunk detached. túl ragaszkodók, de nem szakadunk el teljesen a valóságtól. This material world exists. Ez a világ, anyagi világ, ez létezik. It's here. Itt van. It's not a lie, it's not a myth. Ez nem egy hazugság, vagy nem egy kitalálás. I just have to use it in Krishna's service. De használnunk kell Krisna szolgálatát. But this material world is not the place where I look for happiness. De ez az anyagvilág nem az a hely, ahol a boldogságot keresem. My happiness comes from Krishna. Az én boldogságom Krisnától jön. My happiness comes from serving Krishna. A boldogságom abból jön, hogy szolgálom Krisnát. My happiness comes from serving Guru and the Vaishnavas. A boldogságom onnan jön, hogy a gurut és a vaisnavákat szolgálom. And that is my life. És that is my life. Ez az életem. So this adjusting expectations is the foundation of dealing and living in this world and remaining steady as devotees. Ez az alapja annak, hogy itt élünk és szolgálunk ebben a világban, és remaining steady as devotees. Igen, és mint bakták szilárdak maradunk. The degree to which this remains undigested, to that degree we will suffer. És abban addig a mértékig, amíg ezt mi nem tudjuk teljesen feldolgozni, még szenvedni fogunk. I'll ask the questions after, if there are any. So when we accept what the nature of the material world is, then we can also accept our situation here. Hogyha elfogadjuk, hogy milyen az anyagi világ, akkor el kell fogadnunk azt is, hogy mi a helyzetünk ebben. If we have expectations which are unrealistic, hogyha irreális elvárásaink vannak, and we look at our situation, és megnézzük a helyzetünket, and it's not where it should be, és úgy gondoljuk, hogy nem az a helyzetünk, aminek lennie kéne, then we'll constantly be disturbed. Akkor állandóan meg leszünk zavarva. It causes so much mental anguish, anxiety, distress. Annyi elmebeli aggodalmat, stresszt, szenvedést fog okozni. And then having a peaceful mind is very difficult. És nagyon nehéz ilyen helyzetben nyugodt elmével So then when we sit down to read Bhagavatam, akkor leülünk, hogy olvassuk a Bhagavatamot, or to chant Hare Krishna, vagy hogy japázzunk, then what is the mind doing? Akkor mit csinál közben az elme? Just meditating on all the problems. Pörög és meditál a problémákon. And thinking about why things aren't the way they should be and how miért nem úgy vannak a dolgok, ahogy kellene. He's the problem.
Ez a személy, ez a probléma. He's the reason for all of my issues in life. Ő az oka az én összes problémámnak. If he didn't exist, then my life would be so much better. Ha ő nem létezne, az életem mennyivel könnyebb lenne. Yes, so then, and like that, and the mind is just going and going and going. Ilyen, csak pörög. So then we can't accept our situation. És nem tudjuk elfogadni a helyzetünket. And if we can't accept our situation, then how do we really connect with Krishna? És ugye nem tudjuk a helyzetünket elfogadni, hogy tudunk kapcsolódni Krisnához. Because the mind is so absorbed in all of the problems and how our expectations are not being met in this world. És mert ugye az elménk teljesen le van foglalva a problémáinkkal, és azzal, hogy az anyagvilágban nem a helyünkön vagyunk. It's very difficult to rise above it all and really connect with the divine. Nagyon nehéz felülemelkedni ezen, és kapcsolódni az Istenihez. If we understand that this material world, Saraswati Thakur said that this material world is a toilet. A Saraswati Thakur azt mondja, hogy ez az anyagi világ, ez egy WC. Do your business and get out. Végezd el a dolgodat, és elindj onnan. It's not our home. Nem ez az otthonunk. If we have that expectation, that understanding, hogyha van egy elvárásunk és egy megértésünk, then there are problems in our situation. Problémák vannak a helyzetünkben. It could be much better in so many ways. Sok módon lehetne rajta javítani. I do my duties, I do whatever I can. Én megteszem a kötelességemet, megteszem, amit tudok. Given that, I'm peaceful in my situation. És ezt figyelembe véve nyugodt vagyok a helyzetemben. I accept my situation. Elfogadom a helyzetemet. The mind is more peaceful. Az elme nyugodtabb lesz. And that allows space and energy to then really connect with Krishna. És akkor marad erőnk, energiánk arra, hogy Krisnával kapcsolatba lépjünk. So acceptance is a very important stage. És nagyon fontos része ez az elfogadás. When we're surprised by what's going on in the world, hogyha meglepődünk azon, hogy mi történik a világban, it shows that we haven't really digested this. Akkor még nem emésztettük meg ezt. There's so many problems in the world. Annyi probléma van a világban. But we expect that. Tehát erre számítanunk kell. It's the nature of the world that we're living in. Ez a természet ennek a világnak, amiben élünk. Yeah. So when something happens, what do we expect? Valami történik, hát we expect better? No. Ez van. This is not just the material world, but it says Kali Yuga in the material world. Mit vártál? Ráadásul nem csak hogy az anyagi világ, hanem a Kali Yuga. So it's very just remembering these three things, adjusting our understanding of what the material world is, and therefore our expectations. Ugye nagyon fontos, hogy ezt a három dolgot észbe tartsuk, hogy az elvárásainkat igazítsuk. Accept therefore our situation in this realm. Hogy elfogadjuk a saját helyzetünket ebben a birodalomban. And then really connect with Krishna. Like és aztán tényleg kapcsolódjunk Krishnához. Any questions, comments on this topic? Yes? The ultimate difficulty is when in any religion, including ours, is when our topmost authorities, who everyone admires and glorifies, takes advantage of us, or you know what I mean. Yes. Perhaps, I don't like to use that expression to fall down, but perhaps have unfair dealings with athletes under the belt, so to speak. Yes. When perhaps it was not justified what we got. That can be very difficult for devotees, and I'm talking many people, quite a few people went through that. Yes. I want to help with devotees as well. I'm really curious about your contribution, how we or those people can go through that, can lead a healthy life after that, in Krishna consciousness, reconnect. Yes.
Minden vallásnál beleírtam milyenket is a legnehezebb helyzet, hogyha magas helyzetben levők visszaélnek a helyzetükkel. Így röviden, így jó? Igen. Not an easy situation, of course, not an easy topic. Nem egy könnyű téma ez. In Bhaktivedanta there were devotees who had 3 gurus. A Bhaktivedanta Manorban olyan bakták is voltak, akiknek már 3 gurujuk volt. I don't know what that means. Nem tudom, hogy ez mit jelent. Meaning, practically speaking, how does one feel in that kind of a situation? El sem tudom képzelni, hogy egy ilyen helyzetben hogy érez valaki. How that damages one's faith. Hogyan ássa alá ez a hitüket. I remember I was at the manor once and devotees, I was speaking about guru and the importance of guru. It's one of my favorite topics. Ugye egyszer a Manorban a gururól beszéltem, a guru fontosságáról, az egyik kedvenc témám. And a devotee put up his hand and I thought, uh-oh. És akkor valaki fölrakta a kezét és mondta, ajaj. Because this devotee had 3 gurus who left. Ennek a baktának már 3 guruja volt. And he asked a very personal question, how do you deal with it? És nagyon személyes kérdést tett fel, hogy kezeled ezt? And what could I do? I said, who am I? You know, I can just answer theoretically. És akkor megkérdeztem, hogy ki vagyok én, hogy ezt így elméletileg hozzá tudjak szólni. I can only answer theoretically now. Én most tudok válaszolni elméletileg, de but I don't think it's invalid because it's just theoretical. I don't think it's invalid. De én nem gondolom, hogy ez nem valós, vagy nem reális válasz, csak elméleti. It's the ideal. Ez az ideál, ez a tökéletes. People making mistakes. Emberek hibát követnek el. Giving into the lower nature. Megadják magukat az alacsonyabb természetüknek. Even cheating people. Becsapnak embereket. It's a material world. Ez az anyagi világ. I don't expect. Nem is várok. Prabhupada said, don't be surprised who leaves. Be surprised who stays. Prabhupada azt mondta, ne csodálkozz azon, ha valaki elmegy, azon csodálkozz, hogy ha valaki marad. You have to be strong. Ez nagyon erős kijelentés. Anartha nivriti is intense. Az anartha nivriti nagyon intenzív folyamat. And as one's going through that process, that stage of anartha nivriti, so many unwanted habits and desires come up. Amikor ez a tisztulás történik, annyi nem kívánatos szokás kerül napvilágra. But I know that the process that I'm following is true. De én tudom, hiszem van abban, hogy ez a folyamat, amit végzek, az helyes. Prabhupada's books are the law books for the next 10,000 years. Prabhupád könyvei a következő 10,000 évnek a törvénykönyvei. He's giving the absolute truth and a process by which one can realize that absolute truth. Ő megadja, hogy mi az abszolút igazság, és azt a folyamatot, hogy lehet ezt elérni. And at the end of the day, we are all flying our own planes. És végül is, leges-legvégső soron valamennyien a saját repülőgépünket vezetjük. And I'm not going to allow anyone's shortcomings, mistakes, cheat me from realizing the absolute truth. És nem engedem senkinek a kudarcát, senkinek a baját, hogy becsapjon és eltérítsen a végső célra. Because the goal of my life is to love Krishna. Az én célom, hogy szeressem Krisnát. So whatever anyone else is going through, I want to make sure that I stay on that track. Bármi történik bárkivel, én azon vagyok, hogy a saját pályámon maradjak. And if people can help me, then I'm very grateful. Hogyha vannak, akik tudnak ebben segíteni, azért nagyon hálás vagyok. I'm also very grateful to people who have left or fallen down, but they help me. És hálás vagyok azoknak is, akik elmentek, vagy úgymond leestek, mert ők segítenek nekem. So I'm not going to criticize anyone. Senkit nem fog kritizálni. I don't even know the truth. Sorry? I don't even know the truth of what happened. Nem is tudom, hogy igazán, hogy mi igaz abból, amit There is so much chatter and talk on these topics. Annyi lefetyelés van ezekben a témákban. How many of the people who are chattering and talking actually know what happened? Vajon azok közül, akik itt megbeszélik ezeket a dolgokat, vajon hányan tudják, hogy valójában mi történt? 0. 0. So I speak.
Chant Hare Krishna, read Bhāgavatam, associate with like-minded devotees, preach Krishna consciousness. Dzsapázzunk, olvassuk a Bhāgavatamot, társuljunk a hasonszörökkel, what was the fourth? Preach Krishna consciousness. És prédikáljuk a Krishna tudatot természetesen. Simple. Egyszerű. Catch those 4 things. Ragad meg ezt a 4 dolgot. Do those 4 things, do them well. Ezt a 4 dolgot csináld jól. And then tell me if you have an appetite to talk about the problems of others. És aztán pedig, aztán meg, hogy fogalmazzam ezt? Tehát, és akkor ezek után még, ha lesz neked kedved, hát akkor beszéld meg a mások Because when you do that, then you'll realize, hey, I have enough problems of my own that I got to deal Mert with. ugye ezt csinálod, akkor rájössz, hogy neked magadnak van annyi problémád, amit nem kell neked más problémád. And you have a real desire to overcome those problems because you have the sight of the goal for yourself. És akkor valóban lesz egy vágyad arra, hogy megold ezeket a problémákat, mert látod a célt. And in one sense, spiritual life then becomes quite self-focused. Egy bizonyos értelemben a lelki élet elég ilyen önközpontúvá válik, bizonyos értelemben. Because I want to become a pure devotee. Mert én tiszta bakta szeretnék lenni. And so I got to take care of myself. És akkor nekem magammal kell törődni. Like I said, we're all flying our own plane. Tehát erre mondtam, hogy valamennyien a saját repülőgépünket vezetjük. And other people's ups and downs and problems, if I can serve them in some way, if I can help them in some way, then of course I'm more than happy. És hogyha másoknak vannak problémái, és én történetesen olyan helyzetben vagyok, hogy tudok nekik segíteni, nagyon jó, akkor segítek neki. But looking at other problems, looking down on them, criticizing them and doing them down, it's not my business. De nem az én dolgom, hogy a mások problémáit megítéljem, kritizáljam, ebben elmerüljek, nem az én dolgom. I'll stop there on that topic. Ezt a témát most befejezzük. It's also sensitive. Ez egy nagyon kényes téma. And there's always nuances to these topics also. Always? Nuances. Ja, igen. És ezek soha nem fehér-fekete. Ezek a dolgok nem ilyen egyértelműen eldönthetők. But that's the thrust of my perspective on the topic. Nekem alapvetően ez a hozzáállásom a témához. At the end, yes? Good. A végén, jó? Okay, because we still have a few points. Még Okay, mindig van egy pár prayers. pont, amit meg kell beszéljünk. Ugye ezek a... So Shastra says there's 3 types of prayers. Háromféle téma, ima fajta van. Yeah, so the first is, and I'm going to go relatively quick with this. Ez egy kicsit gyorsan megyünk ezen. Because it's 12:30. Mert most már 12:30 van múlt. So this is, if you know English, then it's SALT. Ja, akik angol tudnak, hogy ez egy rövidítés, de nem sok jelent, hanem so 4 dolgot. Salt, what does it do to an ocean? It keeps the ocean fresh. A só ugye mit csinál az óceánnal? Frissen tartja. Yeah, and it's amazing. Krishna is so intelligent. Krishna annyira intelligens. Yeah, water, if it's just there itself, then it goes bad. Ugye a víz, hogyha csak magában van, akkor így megromlik. So we have salt oceans, so it remains fresh. Tehát az óceánban só van, ami megvédi a büdösséget. So in the same way, salt, prayer is like salt which keeps the ocean of our devotion fresh. Ez a bizonyos salt, ez a só, ez a 4-féle ima frissen tartja. Háromféle ima, oké. Okay. Frissen tartja, you said 4. Oh, did I? Okay, all right. Tehát, szóval ez a 3-féle ima frissen tartja az odaadásunk óceánját. First type of prayer is sorry. Az első fajta a bocsánatkérés. Yeah, dainya bhotika. Dainya bhotika. I'm expressing my humility. Kifejezem az alázatomat. I'm expressing my lack of qualification in Krishna consciousness. Kifejezem azt, hogy képesítetlen vagyok a Krishna tudatban. I'm reflecting on my life, reflecting on my heart and seeing that there's so many unwanted habits. Vizsgálom a szívemet, vizsgálom az életemet,
és látom, hogy hibák vannak. I want to be free of those bad habits. Szeretnék ezektől a rossz szokásoktól megszabadulni. But not so that I can be happy and free. De nem azért, hogy boldog legyek, But I want to be free so that I can offer a better quality of service. hanem azért, hogy azáltal, hogy megszabadulok a rossz szokásoktól, jobb szolgálatot tudjak ajánlani. So in that mood, I beg Krishna for forgiveness. Ebben a hangulatban könyörgök Kṛṣṇához, hogy bocsásson meg. I beg him for the strength to improve. Könyörgöm, hogy adjon erőt ahhoz, hogy javítsam magamat. So this is S for sorry. Tehát ez az S, ez a sajnálom. Now I'm going to do, okay, so A for ask. A for ask, kérés, adj. So these adj. Yeah, very good. Lala Samai. These prayers are Lala Samai. Narottam Das Thakur has a set of prayers called Lala Samai. Tehát a Narottam Das Thakurnak van egy verse, aminek ez a címe, hogy Lala Samai. A set of prayers. Illetve egy csokor vers. And the point of these prayers, so these are for advanced devotees. Ezek az imák persze a fejlett baktáknak valók. Because you see Narottam Das Thakur's prayers, he's very specific. Narottam Das Thakur verseit, ha megnézik, imáit megnézzük, akkor mindegyik nagyon konkrét. He's asking for particular service in Vrindavan. Egy bizonyos szolgálatot kér Vrindavanban. In a particular mood, in a particular rasa. Egy adott hangulatban, egy adott rasszában. And the details of those prayers. És akkor ilyen részletekbe menő imák ezek. It's very beautiful. Nagyon szépek. But for us, we can ask for devotion. De ami minket illet, mi inkább az odaadást kérjünk. We can ask for service. Szolgálatot kérjünk. And like that, there are types of prayers where a devotee is really begging Krishna vannak olyan for service. Imák, ahol a bakta szolgálatot kér Krishnától. And then the third type is samprarthanartmika. Third? Oh, are you sure? We're going. I'm coming back. Okay. It's just salt. It works because it's salt, right? Yes. Because this is the last point that I want to make. Okay, yes. Tehát a figyelemmel majd utoljára foglalkozunk. Tehát a T az a teljes, samprarthanatmika. Yeah, so these prayers is when one is just saying, Krishna, let me engage my body, my mind, my words in your service. Amikor imádkozunk Krishnához, hogy légy szíves, foglald le a testemet, az elmémet, a mindenemet a szolgálatodban. Let my life be yours. Az életem a tiéd legyen. Whatever I do, let it be a loving offering to you. Bármi, amit csinálok, legyen egy szeretetteljes felajánlás részedre. Very beautiful. Nagyon szép. And this is something that we should more and more try to develop in our devotion. És ez az, amit egyre inkább kell fejlesztenünk az odaadásunkban. And then finally, the L, we have to listen to how Krishna responds. És az L az azt jelenti, hogy figyelnünk kell arra, hogy Krishna hogyan válaszol. How does Krishna respond to our prayers? Hogyan válaszol Krishna az imáinkra? I'm going to move on. Why does God not answer our prayers? Miért nem válaszol Isten az imáinkra? Yeah. So we all make prayers, right? Valamennyien imádkozunk. Who prays to Krishna regularly? Hands, clear. Yeah? Most, some people not so sure. Okay. So who feels or who's experienced that Krishna responds? Yeah, to your prayers. Okay, good. Who's experienced that Krishna's not responding to your prayers? Also. Bocsánat, elnézést kérek, tehát, hogy kicsit kiestem. Tehát ugye a kérdés arra vonatkozott, hogy ki az, aki rendszeresen imádkozik Krishnához. A következő kérdés az, hogy ki az, aki úgy érzi, hogy Krishna válaszol, és ki az, aki úgy érzi, hogy Krishna nem válaszol. Yeah. So sometimes he does. Néha válaszol. And sometimes he doesn't. Néha nem.
unsteady in his response. Hát megbízhatatlan a válaszadásban. He's unsteady in the relationship. Maybe I'm the steady partner in all of this. Lehet, hogy I pray every day, deity greetings, I'm there. És ő meg a nem stabil. Every day I'm there, deity greetings, praying to him. Minden alkalommal ott vagyok a deity greetingnél, meg imádkozom hozzá. But he's not fulfilling his side. De ő nem teljesít What's az wrong with him? oldaláról. What's wrong with him? Vajon mi a baj vele? So, a few things to note or to think about. Pár dolgon el kell gondolkoznunk. Krishna is looking for our internal yearnings to be matched by our external action. Kṛṣṇa azt várja tőlünk, hogy a belső sóvárgásaink szinkronban legyenek a cselekedeteinkkel, a külsődleges cselekedeteinkkel. So it's like a man, he prays, please Krishna, make me win the lottery. Tehát például, hogy valaki azt imádkozik, hogy Kṛṣna légy szíves, hadd nyerjen meg a lottó főnyereményt. Krishna's happy, okay, I'll make you win the lottery. Kṛṣna azt mondja, rendben van, oké, meg teljesítem. But the man doesn't go to the shop just to do the lottery ticket. De a pasas nem vesz egy lottószelvényt. So then how can Krishna make him win the lottery? De hogy tudja szegény Kṛṣna megnyerhetni vele a lottót? Yeah. So our prayers have to be matched by our actions. Tehát az imáinknak szinkronban kell lenni a cselekedeteinkkel. Krishna, please empower me to distribute 50 books today. Kṛṣna, légy szíves, engedd meg, hogy 50 könyvet kiosszak ma. And then I just stand there watching the people go by. És akkor csak ott állok, és nézem, hogy az emberek hogy jönnek, mennek. No, I need to do something. Nekem csinálni kell valamit. Yeah? So our prayers have to be matched by actions. Tehát az imáink legyenek szinkronban a cselekedeteinkkel. God wants a practical demonstration of our eagerness for Him. Isten azt akarja, hogy gyakorlatilag mutassuk azt, hogy szeretnénk ezt a dolgot. What are we willing to sacrifice? Mi az, amit hajlandók vagyunk beáldozni? What are we really? It's easy to stand there and speak. Könnyű állni és beszélni. What are we ready to put in? Mi az, amit beleteszünk ebbe? Practically. Gyakorlatilag. Remember Prabhupada and the duck. Emlékezzünk csak Prabhupádra és a kacsára. Yeah. Number 2, the reaction. 2. szám, a reakció. You know, there was a devotee 2 marathons ago, they were messaging me saying, oh, it's really difficult on the street, you know, no one's stopping, no one's taking. Kb. 2 évvel ezelőtti maratonon üzengetett nekem, SMS-ezett, hogy hú, de nagyon nehéz, itt vagyok az utcán, de baromi nehéz az egész. I remember I was in Sweden that marathon. Emlékszem, én akkor Svédországban voltam. It was 2020 then. 2020-ban volt ez. And then, you know, what can I say? I said, okay, pray. Hát mit tudok mondani? Hát írtam neki, hogy hát imádkozz. Pray deeply to Krishna. Mélyen imádkozz Kṛṣnához. And then an hour later, the devotee responded saying, nothing happened. Jórával később a bakta meg ír nekem, hogy semmi nem történt. I prayed, but nothing happened. Imádkoztam, és nem történik semmi. And I replied saying, I didn't say anything, I just said, Krishna is not your order supplier. Kṛṣna nem a te szolgáltatod. Yeah. So it's not just that, okay, I pray, and then Krishna just automatically gives. Ez nem úgy van, hogy én imádkozom, és Kṛṣna automatikusan adja. You know, like a vending machine, you put in the coins, you press the button, and then you get what you want. Automata, bedobom a pénzt, kijön a málaszög. Yeah. So Krishna is a person. Kṛṣna személy. It's a relationship. Ez egy kapcsolat. He's very sensitive. Ő nagyon-nagyon érzékeny. Krishna is very sensitive to our mood. Kṛṣna nagyon érzékeny a mi hangulatunkra. He's very sensitive to the consciousness with which we approach him. Nagyon érzékeny arra a tudatállapotra, amiben megközelítjük őt. We cannot force Krishna. Nem tudjuk erőltetni Kṛṣnát. This is a relationship of love. Ez egy szeretetteljes kapcsolat. We have to invest our hearts. A szívedet kell beletenni. Krishna, he's a sensitive guy. Kṛṣna egy érzékeny pasas. Yeah, and so we have to relate to him in that way. Tehát ugye így kell hozzá viszonyulnunk. So we should eagerly anticipate his audience. Nekünk nagyon-nagyon odafigyelve, mi az így? Eager, mit mondaná erre? Mohón. Aha, köszönöm. Tehát ilyen mohón kell odafigyelnünk arra, hogy ő mit szeretne. Very anticipate, eager. Ki kell találnunk, hogy mit szeretne. But at the same time we have to be patient.
De ugyanakkor meg türelmesnek kell lenni. Kṛṣṇa acts according to his own sweet will. Kṛṣṇa a saját édes akaratából cselekszik. Yeah. So he's looking to see our reaction Ő also. figyeli, hogy reagálunk. How do we react to him? Hogyan reagálunk az ő dolgaira. We have to let go of the controllership. Let go. Let go of the controllership. Igen. Tehát nekünk el kell engednünk az irányítást. And Nem mi finally, vagyunk az irányító. perception. Felfogás vagy érzékelés. Kṛṣṇa sometimes he responds to our prayers, Kṛṣṇa időnként válaszol az imáinkra, but we don't even notice. de észre se vesszük. Because often we expect that Kṛṣṇa will respond in this way. We have a box. De ugye, mert általában úgy várjuk, hogy Kṛṣṇa egy bizonyos konkrét módon fog reagálni. I want this. Ezt And akarom. we have an image of what it looks like. Van egy elképzelésünk arról, hogy az, amit akarunk, az And közben hogy néz ki. until and unless that happens, Kṛṣṇa hasn't responded. És ha ez nem így történik meg, akkor úgy vesszük, hogy Kṛṣṇa nem reagált. But Kṛṣṇa, he sees things from a much broader perspective. De Kṛṣṇa egy sokkal szélesebb vagy magasabb szempontból nézi a dolgokat. We know what we want. Mi tudjuk, hogy mit akarunk, He knows what we need. de ő tudja, hogy mire van szükségünk. He's looking at things from the bird's eye perspective. Ő egy ilyen madártávlatból nézi a dolgainkat. So sometimes he will give us what we want. No, he will give us what we want in the way that he sees is the best. Tehát sokszor úgy adja meg a dolgot, amit akarunk, ahogy ő gondolja, hogy a legjobb nekünk. Many years ago, I really desired to be the personal servant of my spiritual master. Sok évvel ezelőtt nagyon-nagyon szerettem volna, hogyha a lelki tanítómesteremnek a személyi szolgája lehettem volna. Not necessarily the, but at least a personal servant. Nem feltétlenül az egyetlen ilyen szolga, de legalább egyike a szolgáinak. And then I kind of gave up on that hope a little bit. Aztán később egy kicsit feladtam ezt a vágyamat. I realized that it's not really me. Rájöttem, hogy nem én vagyok a megfelelő személy. But then I was praying that please let me have more connection with Mahārāja. I was De aztán expecting, imádkoztam, hogy hadd legyen egy kicsit több kapcsolatom vele. I wanted to deepen my relationship with him. Szeretném a kapcsolatomat vele elmélyíteni. So I was praying like that every day Minden praying. nap elmondtam ezt a imát. And I prayed like that for years. És ezt évekig csináltam. And one day I was standing in front of Radha Gokulananda, I remember. Egy nap álltam Nārada Gokulananda előtt, And I was praying like that. és imádkoztam. And I remember thinking, I've been praying like this for such a long time. És az jutott eszembe, hogy olyan régen imádkozom, kérem ezt már. Mahārāja was coming to England in January for a 2 weeks maybe. Mahārāja jön Angliába legfeljebb két hétre max. I would always try and get some service during that time. I would always try and get some Mindig service. próbálok valamilyen szolgálatot keresni ilyen alkalmakkor. Sometimes he would come a second time in the year. És akkor legfeljebb abban az évben esetleg még egyszer jön. But in terms of my physical connection with him, it hadn't really increased very much. De az én igazi, konkrét kapcsolatom vele nem nagyon növekedett. And then one day I just realized, but during that time, I was making the prayer, I was given the service of helping to work on his books. De aztán, amíg így imádkoztam, kaptam olyan szolgálatot, hogy dolgozzak a könyvei kapcsán. Began with kind of proofreading and then Először editing. korrekcióval kezdődött, tehát korrektúrával kezdődött, aztán ilyen szerkesztési munkák. And I was standing there in front of the deities one day and I just realized that actually Krishna has answered my prayer. És úgy álltam a murtik előtt, és rájöttem, hogy hát tulajdonképpen Krishna teljesítette a I've been vágyamat. praying for this for such a long time. I had a certain idea of what that meant. Ugye olyan hosszú ideig imádkoztam ezért, és volt egy elképzelésem, hogy ez mit jelent. Krishna did it just in a different way to what I expected. De Krishna ezt teljesítette, csak nem úgy, ahogy én vártam volna. And he sees that this is better, obviously. De nyilvánvaló, hogy látta, hogy ez sokkal jobb. And I was almost in tears because I just felt that reciprocation from Krishna. Majdnem elsírtam magam, mert rájöttem, hogy Krishna mennyire viszonoz. I don't cry too much. Nem szoktam nagyon sírni. But number one, it was very beautiful because for me personally, just because I felt Krishna in my life. Először is ez nagyon szép dolog volt, mert éreztem először, hogy
Kṛṣṇa ott van az életemben. And number 2 is just a reminder that we have a certain conception, but Kṛṣṇa knows best. De második pedig az, hogy emlékeztetett arra, hogy lehet nekünk egy elképzelésünk, de Kṛṣṇa jobban tudja. So we may be short-sighted. Lehet, hogy mi rövidlátók vagyunk. Kṛṣṇa has a much broader vision. Kṛṣṇának sokkal szélesebb látóköre van. Okay. Queen Kunti, beautiful lessons. Kunti királynő egy csodálatos lecke. Bhishmadev, tanítás. also very, very powerful. Bhishmadev szintén nagyon komoly leckét tanítást adott. So much we can say about Bhishmadev. Annyi mindent lehetne mondani Bhishmadevről. He's a great personality. Egy nagyon nagy személyiség. He was the grandsire, the grandfather of the Pandavas and the Kauravas. Az egész társaságnak, Pándaváknak, Kauraváknak az ősatja. He was laying on a bed of arrows. És ugye egy nyílágyon fekszik. He had been granted a boon by his father that he could leave his body whenever he wanted to. És kapott egy ilyen áldást az apjától, hogy akkor hagyhatja el a testét, amikor neki tetszik. So he was waiting for Uttarayana, when the sun goes in the northern hemisphere. Meg akarta várni, amíg a nap az északi félgömb fölé ér. Vishwanath Chakravarti Thakur says actually what this means is that he was waiting for that person who came Uttarayana, the person who came into Uttara's womb to protect Parīkṣit. Aha, tehát ez az Uttarayana, ez azt jelenti szó szerint, hogy arra a személyre várt, aki megvédelmezte Uttarán méhében a Parīkṣitot. So Vishwanath Chakravarti Thakur comments like this. Igen, Vishwanath Chakravarti Thakur mondta ezt a kommentárt. So Bhishmadev, he was laying on the bed of arrows and really what he was doing is waiting for Krishna. Tehát ő Bhishmadev ezen a nyílágyon feküdt, és valójában Krishnára várt. When Bhishmadev was fighting Arjun. Amikor Bhishmadev Arjunnal harcolt, and Krishna was the chariot driver. És Krishna a kocsihajtó volt. Bhishmadev shot an arrow in Krishna. Bhishmadev kilőtt egy nyilat Krishnára. And it hit Krishna, chinked him. És tehát Krishna lepöccentette. And some blood came out. És, igen, és megszúrta Krishnát, és vér jött ki. Krishna accepted this as a love bite from Bhishmadev. Krishna ezt úgy fogadta, mint egy szeretetteljes csípést. Because Bhishmadev's meditation was Parthasarthi, Krishna. Ugye, tehát ugye Bhishmadev, mint Parthasarthi kocsihajtó. In warrior talk, this is a sign of love. A harcosok között ez a szeretetnek a jelenet. A little bit of blood comes out, it's no problem, Egy kis vér nem probléma. So Bhishmadev's meditation, so we may meditate on Radhesham, for example. Mi ugye meditálhatunk Radheshamon. Bhishmadev's meditation was Krishna as a chariot driver of Arjun, Parthasarthi. Bhishmadevnak a meditáció az volt, mint Krishna, mint Arjuna kocsihajtója, Parthasarthi. So he wanted to see that Krishna before he left. Ő szerette volna ezt a Krishnát látni, mielőtt elmegy. More accurately, he wanted to see that Krishna as he left his body. Egész konkrétan szerette volna, hogy amikor elhagyja a testét, akkor Krishnát lássa. So Bhishmadev gives many wonderful instructions. Bhishmadev csodálatos tanításokat ad. Yudhishthira is distraught. Yudhishthira Mahārāja eléggé le volt. Almost 640 million warriors have died during this battle. 640 millió harcos meghalt ebben a csatában. Why? Miért? So that he can become the emperor. Hogy ő lehessen a császár. All this death just because of me. Ennyi halál csak miattam. He was unconsolable. Vigasztalhatatlan volt. He spoke to Krishna, even Krishna couldn't help him. Krishnával beszélt, de Krishna se tudott segíteni. Of course Krishna could. Persze Krishna tudott volna. But at this point Krishna wanted Bhishmadev to receive the glory. De Krishna ebben a pillanatban azt akarta, hogy a Bhishmadev kapja a dicsőséget. He wanted Bhishmadev to be the focus of attention.
Azt akarta, hogy Bhishmadev legyen a figyelem középpontjában. So all of the great personalities, they came to Bhishmadev, who was lying on this bed of arrows. Tehát az összes nagy személyiség körbevette Bhishmadevet a nyílágyán. And Bhishmadev gave wonderful instructions to Arjuna. És Bhishmadev csodálatos tanításokat adott Arjunnak. He says, Nahi asya karhichit rajan. He says to Yudhishthira that no one knows the plan of Krishna. Azt mondta Yudhishthirnak, hogy senki nem tudja Kṛṣṇa tervét, nem ismeri Kṛṣṇa tervét. He has a wonderful interaction with Krishna. Csodálatos jelenete van Krishnával. And leaves his body with that vision of Krishna right in front of him. És ő úgy hagyja el a testét, hogy Krishnára néz. He's a great devotee. Ő nagy bakta. Goes back to Godhead. Visszamegy Istenhez. One last thing that I want to speak about now, just another perspective on the same theme. Ugyanezen a témának egy másik megközelítése. Why does Krishna allow his devotees to suffer? Miért engedi Krishna, hogy baktái szenvedjenek? We have to understand the depth of Krishna's love. Meg kell értenünk Krishna szeretetének mélységét. Krishna knows the length of our existence and the breadth of our existence. Krishna ismeri a létünk szélességét, magasságát. So Krishna sees, number one, Prabhupada said that a devotee has a perspective of eternity. Prabhupada azt mondja, hogy a baktának az örökké valóság perspective of eternity. Hogy a bakta az örökké valóság szempontjából nézi a dolgokat. So when Krishna is looking at your life, he's not just looking at this situation right now in your life, sitting here in Budapest. Amikor Krishna nézi, tekintetbe veszi az életünket, akkor nem csak azt a mostani pillanatot nézi itt Budapesten, ami most van. He's not even looking at this whole lifetime, whatever it may be, 70 or 80 years. Még csak nem is ezt az életet nézi, azt a 70-80 évet. He's stepping back and looking at your whole span, your whole journey in this material realm. Hanem ő azt nézi az egész utazásunkat ebben az anyagi világban. And that may be many, many lifetimes, many millions of lehet, hogy ez lifetimes. nagyon-nagyon sok élet.